Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. A Klassz FM-en. 6 óra után 15 perccel szép reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk. Hol vagyunk? Itt vagyunk. Itt vagyunk. Sziasztok. Mit csináltok? Sziasztok. Semmi. Jó reggelt. Na már hallok is valamit. Sziasztok. Na. Kicsit itt vagyunk, de szétestünk, de meg vagyunk. Persze, persze, semmi gond nincsen. Majd mondd, légy szia, a kis, hogy hívják adat hálózati biztonsági kulcsodat. Jó, hogy mindannyiunknak legyen netünk. Minden megoldottam. Ha valakinek nincs az ország most jelenleg ebben a pillanatban nete, akkor Balázs telójáról meg tudjuk hozni. DNNJQWK2N. A hajzatát annak is kell benne lenni. DNN 2 QQ, nem tudom mi, QQ. Ennyi, hát ez nem egy szakkör, hát ez egy szakma, hát ez gyerekek, hát megcsináltam. Telefon kell használni, és akkor arra meg tud osztani. Ez nem a középkor, hogy nincs net, és megijedünk, fogjuk a telefonunkat, csinálunk egy hotspotot, megosztjuk, és a 3G-ből wifi-t csinálunk. Hát bocsánat, ha tud olyat, ugye, hát a Samsung, mert mi iPhone-osok ezt ugye felmondjuk éjszaka, de hát ugye, hát van-e ilyen opció, hogy hotspot megosztás, mit tudom én. Most nem az a kérdés, hogy az én telefonom tud ilyet, vagy hogy az enyémben van egy 4G, hogy van egyébként, csak hát most miért az enyémet használjuk? Igen, hogy meg akarod, hát persze, én nagyon szívesen megosztanám, de nem. Te tudsz személyes hotspotot? Jó, mert én megcsináltam. Úgyhogy mi megvagyunk. Feri, nincs benne adatforgalom az előfizetésedben? Tehát, hogy egy ilyen minimális... Nekem mindegy, hogy mi van benne, Feri, nem adok. Ennyi, hát ennyi. Ha végtelen, akkor se adok. Ha végtelen, hogyha még a végtelen túl is van belőle, még egy gigabájt. Rohadjon meg mindenki. Nem. A végtelenben is tovább. De azért tényleg milyen jó, szóval, hogy így fogod, megosztod, és azonnal a 3G-ből wifi-t csinálsz, azért nem voltak ezek hülye kitalálták. És milyen betegek vagyunk, ha nincs még az se. Egyébként ez a másik olvasata, hogy mi volt az első mondat, ami elhangzott, miután kiderült, hogy ma reggel itt nincs internet. Mi az, hogy itt nincs internet? Ja, vége van, meghaltál. Hát mindent onnan szeretném, mert ez egyszerűen ez egy alapdolog. Tényleg, véged van. Hát de miért ne lehetne olyan, hogy nincs? Valamelyik nap, kérlek szépen, nálunk a melegvíz szolgáltatás megszűnt, mert az a kazánban az egyik, ugye egy ilyen társasházban lakunk, egy nagy társasházban 160 lakás van, a kazánban az egyik ilyen motor. De nem a lajcsék, nem? Nem. Ja, jó, nem azért szűnt meg a melegvíz. Ja, jó, nem, csak tudom, hogy hol vettetek lakást. Oda be kell kerülni. Ez nem, mert a kazánban tönkre ment egy ilyen szivattyú, akár micsoda, de mindez szombaton, vagy vasárnap, szombaton este ment tönkre, kijött a vízvezeték, vagy a vízszerelő, kazánszerelő, mindenki. És neki volt hálózati kulcsa, és megosztotta veletek a meleg vizet. Nem, hanem megírta a közös képviselő, a közös e-mail címre, mindenki e-mail címére, hogy elnézést, nincs ez az alkatrész, mert minek lenne, hétfő reggel lesz. Hát figyelj azt a háborgást, hogy nincs meleg víz. Hát mondjuk, ha wifi vagy meleg víz, akkor wifi. Hát amit inkább. Én választom. Hát persze. Gyerekek. Igen, két csak napig nem fürdök semmi, viszont két nap wifi nélkül konkrét rávonási tüneteim vannak. Hogy fölháborodunk ilyeneken? Hát ez előfordul. A családi házban is előfordul, hogy kiég egy izzó és nincs otthon. Van ilyen. Hogyne, hát a családi házban nem egy ilyen élő szervezet. Mindig mozog, történik valami, elromlik, megcsinálod, újra elromlik. Hát az mint egy ilyen gyerek olyan. Most tulajdonképpen. Korán reggel nem akarok vele menni, kinek volt a sanyarú a gyermekkora versenybe, azt de hogy nekünk egyrészt, másrészt meg nekünk hosszú éveken keresztül le volt a lakásunkban meleg víz, és úgy volt, hogy melegítettük a gáztűzhelyen. Illetve nem, meg gázunk se volt, most itt az eszembe, nem villanyunk volt. Na jó, persze, a Dunáról hordtátok. Nem, mert a Duna túl messze volt, a Rákospatakról hordtuk szüretlenül. A szennyezett Rákospatakból ittátok a vizet szüretlenül. Illetve volt egy beton, nem, egy betongyűrű volt a kertünkben, és abban gyűjtöttük az esővizet. Igen, és nézted az ablakba a kenyeret, és éhesen hazabandulod, de egy szenetlapát toltál a Józsefvárosi pályaudvaron. Irigykedve a kerítés oldaláról néztem a tiszta bőrű gyerekeket. Igen, te voltál a kis Dalt József Attila, érted? A vízi villamos alól, hogy tudjatok mivel fűteni. Na, hát ami a legfontosabb, és kezdjünk ezzel, hogy ez ma nem játék, ami kint van. Tehát nem a hideg nem az nem kifejező, és nem elég erős jelző arra, hogy elmondjuk, hogy 2 darab fokot tudtam mérni reggel. Tehát Völgyzugolyban, talaj mentén,
Hogy szokták ezt mondani? Szélcsendes árkokban, szélcsendes zegzugokban, ott még hidegebb van. Ott, igen. Tehát ott akár szerintem mínuszok is lehetnek. Most az a durva, hogy hétvégére 17 fokot mondanak. Tehát, hogy teljesen beteg az időjárás, de tényleg mondhatjuk, hogy lesz jobb, mert hétvégére megnéztem, 17 fokot ír vasárnapra. Nem csak az napsütéssel. Napsütésre, hanem egy csomó portál, amit még reggel átudtam. 3-4 lapozni. Úgyhogy vigyázzatok, ma tényleg hideg van, és öltözöm föl mindenki jól. Ez a legfontosabb. Mínuszok. Nekem még van augusztusban még van egy mentett oldalom, ha lesz lettünk, azt én megnézem, és abban veritek előtt. Na mi van, nincs hotspot mégse? Nem tudja a telefon? Adj meg, adjam. Túl gyorsan mondtad. Ja, hogy az enyémet? A kódot. Hát nem, majd az enyémet. Nekem itt van a saját telefon, de alig valami kikapcsolja. Mekkora rohadék vagy. De miért? Egy SMS fal az nem veszel sokat a 3G letöltésen. És van mondjuk 1 gigád vagy 2 gigád, abból nem használ, csak 3 megát használ el. Hát ez jó, de még megnyitom a Facebook oldalt, még megnyitom Morning Show-nak a honlapját, még nem megnyitom az időképet, meg megnyitom még a mit tudom én, micsoda. Nem kezdesz el nagyon letölteni, akkor nincs nagy baj. Tehát ne kezdjen. Lehet, de mindjárt megadom én a jelent. Mondjam a jelent, na tessék, mondom. Na, várja, még egyszer mindenki figyeljen az országban, hát ha átér. Most ugye ide fognak állni az ég. DNN. Igen. JX. 5. MF 0. JQW 2. Na, jó van, majd ezt még egyszer két megfogás. Döbbenetes vagy, hogy nem mész fel. Nem mész fel a tieddel. Most vald be, hogy nem tudja. Na, most ez nem baj. Hát nem most ez állj elő ezzel, hogy gyerekek ezt még a Samsungok nem tudják. Nem ismeri. Itt hasít, itt dübörög, de mondom, hogy nem. De nem azt mondom, tud dübörög, megosztani nem tudod. Ez nem baj, hogy nincs benne ez a személyes hotspot felajánlás. Vagy nem találod, vagy nem tudod kezelni. Tehát ugye, az a baj, hogy egy háromszor annyi szolgáltatás van benne, mint a tiédben. Nyilván nem látom át. Hát abból egy csomó, gondolom, a használati utasítás, hogy merre találtok, nem? Nincs meg? Segíts már, keresd már meg. Majd figyelj, az a baj, hogy másfél órás videót találtam csak fönt a neten arról, hogy igen, részben, másrészt meg, hogy mit tud a telefonom. Egyelőre még nem tudtam sajnos az egésznek a végére érni, még a felénél tartok, és jegyzetellem kell bőszni. Ez a különbség, hogy ti elven tudjátok, hogy tudja, mi pedig megtaláljuk és használjuk. Ez a két nagy különbség az iPhone és a Samsung között. Nem. Te elvileg tudod, hogy tudod, nem tudod, hol van, mi tudjuk, hogy tudja, és gyorsan meg is találjuk. Ez az beállítások, személyes hotspot, és kész. Ez egészen pontosan azért van, mert tudod, a kőbaltának két vége van. Nem nehéz azért megtalálni azt a végét, amit fogni kell, és a másikkal meg ugye lesújtani. Nyilván most persze. Jó az azért. Komolyan mondom, már veszek neked karácsonyi normális telefon, de állját az erő jó oldalára. Mit? Azt azért fogadd el. Karácsonyra vesz neked egy új telcsit. Hát, ha valamelyik múzeumot érdekli utánvétellel. Micsoda? Hatos, ha ne viccel. Hát ez még nem a legújabb, azt nem veszem meg, ma annyira nem tetszik. Így ezt most ebből a törött képernyővel neked nagyon szívesen. Az hogy van, hogy neked minden telefonodnak? Mert így szereti. Nem csinál? Tudom. De ebben nem is az a rossz, hogy összetörik, az is rossz. Nem látsz. Ki kell cserélni az előlapot. Az még csak hagyjál, nem látsz. De reggelre, mikor éjszaka ébresztesz, beállítod, átnyomod, szundit nyomsz, tele van az új begyed annyi üvegszilánkkal, hogy konkrétan úgy kellett kiszedegetnem reggel a tükör előtt az üvegszilánkokat. Tegnap orvosnál voltam a gyerekkel, és utána megettünk egy ilyen kis török étterembe, egy szíreterembe, egy gyroszt, és csomó minden volt a kezembe, és úgy, hogy vele esett. Darabokra. De van rajta biztosítás? Nincs, miért lenne Valázsnak? Szerinted ez eszébe jutott, amikor megvette ezt a készüléket? Nem, ezért kérdeztem. Ja. Csak hogy érezze rossz. Annál sokkal jobban van egy barátom, akinek iPhone szervize van, és délelőtt 10-re már egy rossz új előlap lesz rajta az ő számlájára. Úgyhogy ez... Mondjuk ez aki barát, hát ha barát, akkor... A barát nem fogja azt mondani, hogy fizest ki, Bali. Én hülye, megfizettem a 3 éves biztosításért. Hát jó, hát persze. Hát és olyan fóliáról nem hallottál még, amit így rá lehet rakni, és akkor nem áll a kezedbe az üvegszilánk? Hát én már próbáltam én üvegfóliát, az nem volt túl jó. Na most a barátoddal azért azt is tetes rá az új előlap, meg egy fólia. Szerintem belefér, ha ő fizeti. Feltettetek valamit. Én úgy csináltam, hogy van rajta egy fólia, van rajta egy tok, és van rajta biztosítás. És mindez egy műanyag szandálban. És nem ejtem le soha. És egy tokfédő fóliában, a tokfédő fólia két cellofánnal áttekerve. Igen. És még egy ilyen nyakbalkasztós, ilyen vízálló, tudod, ilyen régi nyári pénztárcában. És az eredeti tokban hordom, illetve dobozban. Igen, tehát hogy az picit más a szemléletünk, de ez nem baj. Na,
Hajjaj, hát most én papíron kaptam mindent. És na, arról már nem tudsz olvasni? Vagy arról már, arról menj, csak internetet tudok, arról nem tudok olvasni. De hallom, nyertek a spanyolok tegnap? Nyertek a spanyolok 1-0-ra, hát. És ez azt jelenti, hogy ma már csak a törökökre kell odafigyelnünk. Nem akarok, figyeljetek, én tegnap 50 beszélgetésen voltam túl, akik hallgatták reggel a műsort, hogy a magyar foci és mi, és menjünk a francba. Volt az egyik fele, a másik fele, hogy de igen, igazunk van, hogy ez nem foci, és kikéri magának mindenki. Én már nem akarok ilyeneket hallani, hogy de ha ma a szél majd úgy fúj, hogy az ukránok a nem tudom. Nem, de rá, nem, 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 Törökországnak ennél... Izland, és még és oda kell figyelni a Kazasztán Lettországra is. Tehát, hogy még és... mindig nem vagyunk ott, és meg a török meccs után sem vagyunk ha ott. Ha törökök nem nyernek, az nekünk már jó. A kazak, kazakok és a lettországi eredményt is figyelni kell. Ja. Tehát még nagyon sok meccset kell figyelni, imádkozni, halkan és elmormolni. És akkor mi nekünk jó focistáink vannak. Nem, a jó focistája annak van, akiknek ezekre a mérkőzésekre már nem kell figyelni, mert benn van. A 444-en volt tegnap egy zseniális cikk, hogy mindenki mindent megtett, hogy kijussunk, csak a magyar válogatott nem, és hosszasan belevezették, hogy milyen gyenge csoportba kerültünk, hogy hány gólt kaptunk, hogy kik vertek meg minket, hogy tényleg minden úgy állt, hogy végre a legkönnyebb csoportból végre valahogy ki tudnánk jutni, és zseniálisan levezetik. Gyerekek, így nem fog menni. Így nem fog menni. Na, de már nem beszélünk sokat fociról, megígérjük azoknak, akik kevésbé kedvelik, ez mind csak arra szolgált, hogy felkonferáljuk a tegnapi adást, ismétlését, mert ugye még arról is beszélgettünk, hogy milyen boldogok voltak a magyar válogatott tagjai a Feröer-szigeteki meccs után, és meghallgattuk, hogy mit énekelnek, mert hogy Böde Daninak készült egy új dal. Kis grófóék csináltak egy új dalt neki. Ami egyébként zseniális lett. Ami egyébként zseniális lett, így van, és ebbe kicsit belehallgattunk, aztán félig meddig komolyan megbeszéltük a magyar foci átkot, amihez mindenki szerintem egy picit hozzá tud szólni, úgyhogy ezt megmutatjuk, aztán jövünk vissza még a hírek előtt. Leghallgatottabb reggeli műsora. Morning Show. A Q után mi jön? Nem mondom meg most, hát nem lopod az internetet. Lajos, nem szóval fogod lopni az internetet is. Hát nem mondom meg. Te vagy ne használd. Q2W2. Q2W2. Használd a hotspotomat. De már nem kell egyébként, meg. Nem már van net. Engem az megnyugtat, hogy ezért is te fizet. Akkor viszont kikapcsolom, zöldet kinyomom offra. Na, azt mondja, hogy... Jó, hát szóval, hogy ez volt az ismétlés, igen, erről beszéltünk tegnap, ma pedig drukkolunk a törököknek, az izlandiaknak, a kazakoknak, a letteknek, a letteknek drukkolunk, és a törököknek nem drukkolunk, aha, mert a törökök kapjanak ki, a lettek pedig nyerjenek oda, az ne verjék meg őket a kazakok. Te és mit fogunk csinálni, ha kikerülünk, valami csoda folyton? Mi semmit, mert mi nem is örülhetünk, mert mi ugye árulok vagyunk. A magyar focista. Azt mondja majd Bernát, megviselte a fiúkat, hogy két napot a meccset kell. Nem tudtuk, hogy az EB az ennyire. Meg az utazás, igen. Na, drágáim, írjatok akkor nekünk SMS-t, ha játszanátok velünk. Közben mondjuk azoknak, akik esetleg most kapcsolódtak be, hogy tessék jól felöltözni, mert nagyon hideg van. Minuszok vannak, ha plusz is, akkor az is csak 1-2. Úgyhogy tényleg hűvös van ma. Vigasztalhat a tudat bennünket, hogy hétvégére újra jön a jó idő, de ma nem sok jóval. Kecsegtet az időjárás. Jó? Úgyhogy... Hát hajrá, jelentkezzetek játékra, mi meghallgatjuk a legfrissebb híreket, aztán jövünk a hírek után. 9 perc múlva pontosan 7 óra, itt vagyunk mi is, folytatjuk. M1-es autópályán Győr felé 87-es kilométernél a felüljáróról mérnek a rendőrei, valamint mondjátok már be annak a sok ostobának, hogy a ködlámpa használatának is vannak szabályai. Köszi. Hát ez minden összemelő kerül. De most még beüzemelési időszak van. Igen. Most azt csekkolják, hogy működik egyáltalán. Hát de a beüzemelési időszak az úgy, hogy októberben rátenyerel, és májusban kikapcsolja. Hát tudod, az hogy beüzemelés, igen. Biztos. Ami valami üzervalangon megnyomjuk, égjen, abból anyuka baj nem lehet, nyomjál meg mindent, lássanak minket, legyünk olyanok, mint egy világítótorony, aztán majd... Az jó. Te meg mögöttem és kifolyik a szemed tényleg. Már bent a városban, ahol nem, hogy köd nincsen konkrétan. Lássa mögöttünk a fiatalabb, aki már olyan régóta villog valamiért, hogy talán húzódjunk, utálom, igen, ezt a ködlámpázást. Na, játsszunk egyet, jó? Nézzük meg, hogy ki volt az, aki nagyon bátor, ki az, aki jelentkezett a játékra. Nézzük meg. Például. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél?
jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, Balázs Feri, Jani, sziasztok! Hello, Gábor, hello, Gábor. Gábor, kivel szeretné játszani? Hát Ferencet kapnám el. Ferencet kapnád el. Minden más rólad a játékban fogunk megtudni. Mehetünk? Mehetünk. Jani? 3, 2, 1, fire! Honnan hívtál, mit csinálsz, ki vagy? Gábor vagyok. Jelen pillanatban földid. Földi. Szomszédok vagyunk, képzeld el, tudtad? 13. kerület? Pontosan. Vagy új Kígyós? 13. kerület. Jelenleg vagyunk. Nem figyelsz, Feri? Hoppá! Te meg kimondtad, hoppá, hogy nem figyelsz. Figyelsz, Feri. Nem tudom, hogy ki nem figyel. Egy kicsi odapirítás Ferinek, nem figyelsz, Feri. És már is állatom Ferinek. De tényleg ott laksz a házban? Nem a házban. Ja. Egy házzal arrébb. Egy házzal. Volt valami célod? Hova futtatod ki a dolgot? Vagy mire kérdezel rá? Gondoltam, beszélgetünk arról, hogy egy óvodába járnak a gyerekeink. Istenem. De szép is az. Megyek én is ma délután. Gábor, ott folytatjuk, jó? Én is, jó, rendben, Feri, oké. Ki dudál neked? Üzembe vagyok, egy üzembe vagyok éppen, dolgozom. Jó van, hát akkor jó munkát. Rendben. Köszi, Gábor. Köszi, Gábor. Szevasz. Hello. Azért ne gyűröld a fiam. És imádnám egyébként, délután fél ötkor állnátok az óvodának a hajába. Oké, óra indul. Tessék, Gábor. Szia, Feri. Igen. Tudtad, hogy mezőli értekezett van? Holnap diót mennek szedni. Hoztál nekik hátizsákot? És brutálisan nyomnátok a visszavágót. Milyen kemény lenne. Igen, hát ő rád akart pirítani, és ott közben ő kimondta. Hát vagy ez kimondta. Volt a terv, hogy a 15 másodpercén be fogja durrantani azt a nemet. Jó, tegnap megbeszéltük az oviban, mikor mentünk a srácokért, hogy egy pontot így hozunk. És a spikába majd hazacsúszik egy ajándékcsomag. Már azt megkapta tegnap. Jó, hát lezsíroztam. Igen, szép volt. Akkor viszont így mennyi az állás? Eltönul ide. Nem, mert hogy tegnap már játszottunk. Egyet, azt akartam mondani, hogy egyet nyertél te tegnap, ja. Végre, egyet meg ma én. Így vagy, csak közben láttam, bocsánat. Igen. Ha kivel vagy te? Túl gyors voltál. Egyet akartál mondani? Ha nem, egy-egy, akkor az már 2 órára elhúztunk. Az egészen. Tisztességes. Egészen tisztességes, igen. Most ezen egy picit így gondolkodjunk. Kerül. Most ma a hatásunk alá került. Hanyadik hetünk lesz ez, ha ezt behúzzuk? Mert behúzzuk. Már én nem is számolom, 29. Ja. Sokadik. Hát még azért nem biztos, de adjuk meg a lehetőséget, hogy behúzzuk. Persze? Már mindegy. Persze? Akkor jöttök. Bizony. 6 perc van pontosan, 7 óra, ha van friss közlekedési híretek, küldjetek kinek, hogy indult a reggel, azt is küldjetek el nekünk nyugodtan. Ha van kedvetek, mi pedig jövünk a hírek után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 7 óra után vagyunk, 9 perccel, szép reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak, itt vagyunk a Klasszon. És lehet, hogy igen, ma kisüt a nap. Sőt, hogyha látnád a rácsoktól, a faltól, a függönytől, illetve a lacitól, akkor már láthatnád, hogy egy picit távolabb már ki is sütött a nap. Nagyon jó. Mondani akartam egyébként, hogy mert ha ez ugye nem következett volna be, ha mondtam volna, hogy nyomjunk be egy jó DJ Bobo számot, mert hát ugye legnagyobb hangulatfűrér, úgyhogy valószínűleg most így felhúzta volna ezt a napot, vagy ezt a reggel, de nem kell, nem lesz el szükség, mert a napocska majd tesz arról, hogy mindenkinek jó kedvélem egyébként az országocskában. Igen, viszont aki most kelt és most kapcsolt be bennünket, készüljön, öltöztesse föl jól a gyereket, adjon rá sapkát, varja be a kesztyűt a kabátjába, hogy lógjon neki két oldalt, ha kimennek az udvarra, fel tudja venni. Nagyon hideg van. 1-2 fok van szerte az országban, és 8-10 fok lesz ma a csúcshőmérséklet, úgyhogy tessék mindenkinek jól fölöltözni, és a gyermekeket is felöltöztetni. Sapka, sál. Kesztyű, ugye? Ez kell, ez mert hogy barom hideg van. Viszont a jó hír, ez talán még néhány hallgató nem látta, nem nézte meg a telefonját, hogy hétvégére újra 18 fokot mondanak, szikrázó napsütéssel, tehát ez csak egy ilyen kis finom kis körbeszimatolása volt az időjárásnak, hogy így megmutatta, hogy mire képes, van még benne erő, van ilyen is, de még ad egy kicsi haladékot, úgyhogy hétvégén jó idő lesz. Ez mindenféleképpen jó hír. Mint meleg lesz, mert záporok is lesznek azért, tehát hogy na jó, de egy két fokos reggel után... A hideg záporhoz képest tök jó. Persze. Két fokos reggel után azért a 18 fok az egészen jó, baráti. Jó, az jó, az a következő héten pedig tovább emelkedik, mert hogy 2 hét múlva jó, nyilván senki jó, nem tudja ebben az országban valójában, hogy mi lesz 2 hét múlva, de ott 23-24 fokot mondanak. Tudod, mi van? Körülbelül 3 napot látnak, utána az Aranka igyon egy kárt is töltse föl, gyorsan írjon be valamit, mert még hiányzik 26 rublika. Persze, majd 2 hét múlva nyilván. Na, tessék, most mondok neked valamit.
Na mondja. Írt föl, hogy két hét múlva milyen időt mondtak, és aznap megnézzük, hogy mi lett belőle. Jó? Írd föl a legtávolabbi, legbátrabb jóslást. Mit láttál? Mit láttál? Mm-hmm. Azt mondja, hogy... 27-ére. Írd föl. Figyelj. 27-e. Jó, írd föl. Igen. Most én addig nem is látok el talán. Ha hozz közelebb a számítógépet. Azt mondja, hogy... Várja csak. Ja, tényleg, de okos. Ugye megvan. Hát, nem látsz-e. Na, csak mondj egy dátum, 26-25 mit ír? Azt mondja, hogy mennyire szemtelenek. 23-a, 24-e. Akkor nem vagyunk. Aha, akkor legyen 25-e. Jó, 25-e, akkor, mert az vasárnap. Jó, akkor legyen, nézzünk. Várjál, hol vagyunk? Mondtam, hogy 27. 26-27, az már jól van. Értem, Feri, hogy mindenképpen be akarsz jönni ebbe, de ha már egyszer engem kérdezett. Kérdezd már meg a Ferit, mert ő már látja. De hát mondj egy dátumot. Jó, hát csak meg akartam nyitni, hogy lássam én is, hogy mi a tököm van ott. Azt mondja, hogy 26-27. Na, mondjál egy fokot. Azt mondja, hogy... Ez a fok? Léci, ne, hogy hát de te mondtad az előbb, már? Hogy látod, figyelj, hogy két hét múlva 22 fokot mondanál. 6 fokot mond. 6-ot. Hát akkor nem mondott senki két hét múlvára 22 fokot. Nem azt mondta, hogy két hét múlva 22 de. Fok van? De aztán rájöttem, hogy ez a dátum. Feri, ne kiss ki a szemed. De ugye, hogy az a dátum? Te láttam, hogy az a dátum. Hát akkor az egész kísérlet nem ér semmit. Jó, de mondok a következő neked. Hangzott el. Két hét múlva azt írja az jó, időjárás, na, hogy 22 fok van. Mondom, mondj egy napot, jó, nézzük meg, gyerek, kiderült, jó. Hogy az 22-et nézed. Jó! És akkor a mondok egy 28-át, 16 fokot. 28-16? Írd föl, Zsuzsi. Ebből. Írd föl. 28-16. 28-a 16 fok. Jó. Jó. Oké. Okay. 28 szerda 16 fok. Jó, fölírtuk. 28, 2.16. Nem. 28-a 16 fok. Azt mondom, szerda. 28. Jó, fölírtuk. Csak megnézzük kíváncsiságból, hogy mit mond. Na, azt mondja, hogy nálunk 5 fok van Zalakaros, Zsolti küldte nekünk, süt a nap, füzes gyarmaton, ez is jó hír. Bali hajnalban a 15 hónapos kislányunk rendetlenkedett, úgyhogy hajnali sorozatnézés volt benn. Erre majd visszatérünk a sorozatnézésre, mert elkezdtem nézni egy nagyon jó sorozatot, és meg akarom osztani veletek. Köd mindenhol jött, ez is SMS-ben. Aztán Trafi Nyíregyházán, a Debreceni úton a befelé menőket fotózzák, Karcsi üzente nekünk. Farát Trafi, KPK 006, Fehér Szeát, mérnek, Békás Pisti üzente nekünk, sziasztok. Milyenek az M3-ason az M35-ös bevezető szakaszán a felüljárónál Pest irányában, Tét és Szemere között lerobbant egy volánbusz, Balmazújváros, Győr, M35, M3, M31, M0, M1 balesetmentes, én már ezt lerottam, jött ez is SMS-ben. Na, nagyon jó. Ezek a legfrissebb hírek. Amikor föl kell a 15 hónapos kislányod, akkor miért nézel sorozatot reggel? Hát figyelj, azért, mert nem alszik, vissza játszik a szőnyegen. Nem, ott ülsz vele a szőnyegen, tudod, feláll, csörgő, cumi, és közben nézel egy sorozatot. Tehát, Oldenburgok körösségbe. Igen. Tegnap elkezdtem nézni Pablo Escobar sorozatát. Na. Igaz történet alapján, ugye tudjuk, ki volt Pablo Escobar. És brutálisan jó. Elképesztően jó a sorozat. Narcos az a címe. Egy tízrészes sorozat Pablo Escobar életéről. Beszedtél valamit? Narcos. Annyira megjöttek ezen a sorozatom. Tízrészes sorozat. Mindenkinek ajánlom, aki szeretné megnézni. Baromi jó. Ahogy mondtam, a fia ugye benne volt a forgatókönyvíráson, és hitelesen próbálja az Escobar életét megmenteni. Hogy milyen volt Pablo Escobar? Azért ezt kevesen tudják róla. Nem derült ez még ki, csak én olvastam egy életrajzi könyv, hogy amikor ő azt mondta, hogy rendben van, már megvettem, lelőttem nagyon sok politikust, és már az amerikaiak is el akarnak kapni, hajlandó vagyok bemenni egy börtönbe. Majd mondták neki, hogy rendben van, menj be abba a börtönbe, ahova mi szeretnénk téged beszállítani. Mondta, hogy az nem jó, építek magamnak egy börtön. Épített magának egy börtön, jacuzzival, vízeséssel. De is megengedték, és mondták, hogy oda bemész, akkor jó, akkor igen? Áll a díj. Várjál, tehát ez még semmi, mert hogy Pablo Escobar bevonult ebbe a börtönbe, ahol meglátogatták néhányan, de nem tetszett, akik meglátogatták, ezért kivégzett néhány embert a börtönben. A börtönben. Tehát ez konkrétan megtörtént. És mondta, hogy jó, ti rendben van, nem tudlak titeket lefizetni, egyébként is politikusok vagytok, így néhány embert a saját maga által épített börtönben ő eltett. Egyébként eltett lába alól. De eljött ez a pillanat, és amikor megunta ezt a börtönt, és akkor a börtönt úgy hagyták el, hogy kisétált a kapun, és elmentek. Hát hiszen az övé, érted, a kulcs is csak nála van. Zseniális volt. Közben ugye ő a világ kokain
szállítmányának és készletének 80%-a rajta keresztül ment át egyébként, és közben olyan volt a pacák, mint egy ilyen modern Robin Hood, iskolákat épített az ő népének, stadionokat épített. Hát igen. Tehát nagyon sokat próbált, ő nagyon szegény sorsú gyerek volt, és mindig, ha meglátott egy szegény gyereket, akkor azonnal az egész családot megpróbálta kiemelni, építkezett. És ők is csempészek lettek. És hát aztán nem tudjuk, hogy ők mit csináltak, de nagyon érdekes az ő életútja, amellett nyilván, hogy egy bűnös és rossz dolgot szabadított rá a világra. Nem volt egy pozitív személyiség, persze. Jó pár száz embernek a halála közvetve, meg több ezer, vagy több tízezer és szárad a lelkén, tehát hogy semmiképpen nem volt egy pozitív személy, de izgalmas, érdekes személyiség volt. Azt mondják, hogy annyira gazdag volt, hogy az ő vagyonának a 10%-a az például azért vált így füstén, mert megrágták a patkányok. Nem tudna, mit csinál. És ezt ő leírta, úgymond, tehát hogy ezzel nem foglalkozott. Mert ő abban hit, hogy ott vannak azok a dollárkötegek is. Csak akkor, a cash. Így van, csak a cash, és 10%-et általában így elrágtak a különböző rágcsálók. De még maradt elég. Maradt neki elég. Állítólag egyszer menekülés közben, amikor vitte magával a hátizsákjában, meg a kis sameszainak a hátizsákjában a készpénzkötegeket, akkor volt olyan szituáció, amikor nagyon fáztak, úgyhogy tüzet raktak. Tüzet rakott, majd nagyon fázott az ő is, nagyon fázott és a gyerek is. Eltüzelt 1 millió dollárt, tehát imádta egyébként a készpénzt, és felajánlotta, hogy oké, nem megy börtönbe, de akkor rendezi az ország államadósságát. Ez egy bócsere. Rendben van, ne csukjatok le, de rendezem az államadósságot, mondta Escobar, majd mondták az amerikaiak, hogy nem, azért ebben nem menjetek bele, mert ha ti ebbe belementek, akkor viszont az is élete végig börtönbe fog ülni, aki egyébként belement. És így aztán nem tudta rendezni országvállalmadosságát. Ezért inkább bement abba a börtönbe, amit ő épített. Úgyhogy nagyon érdekes a sorozat, és egészen fiatal korától mutatja őt, hogy ő egyébként krumplit csempészet, meg hűtőszekrényeket, televíziókat, tehát így indult, csak aztán rájött, hogy... Hogy hát, jobban fizet igen. A hernyó, mint a krumpli. Világos. Igen, és hogy ugye, hát ezt Amerikának kell szállítani. Mert hát kb. Úgy tölt a fiatalság, mint Ferinek, de hál' Istennek Feri mondjuk ebbe az irányba ment elő. Most egy rádiós műsorvezető lett, és nem pedig az ország első számú közellensége. Azért ezt szerintem így mindig jó. Amikor felajánlott, hogy oké, srácok, rendezem. Mennyi a kolumbiai államadóság? Ennyi. Kifizetem. Csak engedjetek. Csak ne menjek börtönbe. Na tényleg nem egy pozitív hős. Minden esetre ez a sorozat, ez érdekes. Úgyhogy akit érdekel, az... És a gyereke mit csinál? Azt nem tudjuk. Nem tudom, csak benne volt a forgatókönyv írásban, de jó útra tért, nem foglalkozott kábítószerrel. Biztos jó szolgálati nagykövet most valami. És menekül az apja örökségétől, hogy próbál, olvastam róla is egy hosszú cikket, hogy azért őt ez nagyon nyomasztja, hogy ilyen ember volt az apja, és így próbálja ezt feldolgozni. De sok baja van neki is abban, hogy az Escobar volt az apja. Úgyhogy érdekes az adat, Narcos, ez a címe. Na, viszont mi egy picit más témával megyünk tovább, ami hát legalább ennyire komoly, mint Pablo Escobar élete, mert hogy egy egészen szomorú eredmény derült ki a nemrégiben ugye felmért hazai diákok tudásán, méghozzá PISA-teszten, mert hogy nem csak hogy elhasaltak a magyar diákok, hanem 34-ből a 30. helyen végeztünk. Ezen az úgynevezett PISA-teszten, amit időszakosan iratnak ugye át diákokkal, és egy ideje mi is részt veszünk a PISA-teszten, és hát egészen megdöbbentő eredmény született, mert hogy a 15 évesnél idősebb tanulók számítógépes ismereteit mérték, illetve azt, hogy ezek hogyan fognak össze a szövegértéssel, a természettudományos alapkészségekkel, és megnézték a digitális szövegértés képességét. És hát elképesztő nagyot pereceltek a magyar diákok. Az eredmény azért szomorú, mert volt idő, amikor mi azért sokkal jobban teljesítettünk, volt idő, amikor ugye hát a magyar diákok az élvonalba tartoztak. Amikor csak 20 nemzetnek a diákjait. És hát rettenetesen rosszul teljesítettünk. A 70-es, 80-as években a világélvonalához tartoztak a magyar diákok, illetve a magyarok. A 90-es évektől erős középmezőnyben voltunk, és hát a 2012-es teszten óra buktunk. Azért most jött ki az eredmény, mert nagyjából ennyi idő, mire ezeket a teszteket kielemzik. Gyakorlatilag tulajdonképpen sereghajtó lettünk. Ugye a PISA-tesztről csak beszélünk egy mondatot, hát ha valaki azt gondolja, hogy ez egy olyan teszt, ahol a lexikális tudást mérik, itt nem erről van szó. És nem egy olasz éttermek versengése. Így van, nem erről van szó. Itt nem azt mérik, hogy te tudod-e, hogy mikor született, tudod-e, hogy élt, mi történt. Tehát nem a lexikális tudást mérik, hanem megnézik például a digitális szövegértési teszt során, hogy igazodsz el az interneten, mennyire érted azt, amit olvasol, hol találod,
mennyire tudod összeszedni egy adott feladathoz az információt, mennyi időt töltesz egy bizonyos oldalon, hogy internetezel, mennyire vagy praktikus, megtalálod-e az információt, és rossz helyre kattintasz-e. Ez például a digitális szövegértési teszt. Három. És hát elképesztő rosszul szerepeltünk. Azért ez dermesztő. Én fölmentem már is magunkat, ezt ugye 3 évenként csinálják, ezt az úgynevezett PISA mérést, és 2000-ben kezdődött a dolog. Tehát, hogy a 70-es években még jók voltunk szövegértésből, az ugye azt jelenti számomra, hogy az akkori mérés még jó volt, ez rossz. Érted? Tehát ők hibáztak, és mi egyébként ma is ugyanolyan jól értünk. Ez a fajta akkor érvelés is ismerős már valahol. Igen, valahová hallottuk, nem állja meg a helyét. Nem annyira, nem annyira. Szerintem egy picit a magában a felmérés jellegében a keresendő azok. Szerintem azzal semmiféle gond nincsen, hogy most itt a diákjainknak a képességei rosszabbak, mint azok, akik mondjuk előttünk végeztek ebben a felmérésben. Szerintem itt alapvetően arról lehet szó, hogy egyszerűen a technikai felszereltség az iskola nem olyan, hogy ezekre a szegmensekre nagyon-nagyon oda tudnának figyelni. Egyszerűen az a helyzet, hogy míg mondjuk más iskoláknál más, mondjuk hozzánk képest gazdagabb, jóban ellátott, sokféle tekintetben jobb helyzetben lévő nemzeteknél mondjuk a napi oktatásnak a része a számítógép, a számítógépes tudás, a számítógép felhasználó szintű ismerete, nálunk ez nincsen. Na ez most abszolút pont nem így van. Igen, nincs köze a számítógéphez, az csak egy eszköz volt. Nincs köze. A számítógépen keresztül egészen pontosan arról van szó, minden... Bocsánat, de az internetről, meg az internetről így van. A digitális szövegértés az egyik feladat volt, igen, de nem csak erről szólt, és nem lehet a számítógépes felszereltségre. Na, de akkor mik azok a feladatok, amik nem kötődnek akkor a számítógéphez? Természettudomány, matematika, rengeteg szövegértési feladat, tehát a digitális szövegértés az csak a PISA tesztnek az egyik része volt tulajdonképpen, de nagyon sok minden mást is mér ez a teszt. Tehát nem tudjuk arra fogni, hogy a magyar diákoknak nincs elég számítógépe, mert ez a dolog ez nem erről szól. És nem csak ezeket, ez csak egy eszköz volt, amit te tulajdonképpen használhattál. 4 ország lett gyengébb nálunk a világ legfejlettebb országai közül. Összesen 4. Mindenkinél tudjuk, szinte. Hogy melyik 4? Megkeresem majd neked, hogy melyik 4 egyébként benne van a cikkben, csak egy nagyon hosszú cikk van, megmondom neked persze, hogy kik lettek. Tehát ez az egész magyar oktatásról szól, az oktatás hatékonyságáról, arról, hogy az egészet hogy lehetne átalakítani, hogy ne legyenek ennyire leterheltek, hogy mit kellene nézni, hogy mennyi a tananyag, hogy mit adnak le a diákoknak, hogy mennyi órájuk van, hogy valójában csak magolnak, de igazából semmi nem jut el valóban az agyukig, hogy az, amit megtanulnak, azt tudják-e praktikusan használni, hogy az beépül-e, vagy csak megtanulja, és már elfelejti, mert jön a következő felmérő, jön a következő dolgozat, tehát ez több mindenről szól, mint hogy mondjuk a gyermekeink nem tudnak jól számítógépet használni. Nem érti meg már magát a kérdést sem a 15 éves gyerek. Tehát, hogyha kapsz egy kérdést egy matematikai feladatban, akkor azzal ő már nem tud mit kezdeni, mert egészen egyszerűen az olvasott szövegből ő nem tudja a saját nyelvére, a saját gondolatiságára lefordítani azt, amire a választ keresi a kérdést. Tehát nem érti, hogy mi történik körülötte. Ez a legnagyobb probléma. Hát mert a hétköznapokban is leegyszerűsödött köztük ugye a kommunikáció, és gyakorlatilag nincsenek rászorítva arra, hogy beszélgessenek, vagy gyakorlatilag ugye azért ők is ugye mindenféle ilyen közösségi oldalakon élik ki a kis társadalmi életüket, a kis kommunikációjukat, és valószínűleg egyébként arra is visszavezethető részben szerintem, aztán persze lehet velem vitatkozni, hogy ugye sokszor felmerülnek például a kötelező olvasmányok fontossága, stb. És most persze lehet, azzal jönni, hogy nem feltétlenül lesz jobb az a diák szövegértésben, aki mondjuk egy Jókait ától szettig átolvas, vagy egy Gárdonyit, vagy egy akármit. De én szerintem ezek nagyon fontosak lennek ahhoz, hogy jól tudják használni a nyelvet, és hogy értsék azt a szöveget, amit elolvasnak. Na, igen, csak tudod, azért nem biztos, hogy ez feltétlenül így van, mert egyébként akik elől végeztek, például, mint Szingapúr, meg egy csomó ázsiai ország, ott is. Soha nem olvasták a kőszívember. Egyrészt soha nem olvasták a kőszívember fiait, ott is használják a közösségi médiát, ott is digitális kölykök tulajdonképpen, és Facebookoznak, és MSN-eznek, és WhatsApp-olnak, és nem tudom mit csinálnak, tehát nem lehet csak arra fogni, hogy nálunk ez nincs. Ez azért nagyon érdekes ez a teszt egyébként, mert azt mutatja, hogy az az állomány, aki nem sokára ugye kikerül majd a munkaerőpiacra, az tulajdonképpen mennyire versenyképes a nemzetközi viszonylatban. És hát kiderül, hogy azért azok a nagyon versenyképesek és azok az erősek, ahol brutálisan sok pénzt tolnak az oktatásba, jó az oktatási rendszer, és később ezek a gyerekek fognak majd ugye a munkaerőpiacon állást keresni.
A nagy cégek pedig úgy gondolkoznak, hogy akkor rendben ide telepítünk inkább egy gyárat, mert itt van olyan munkaerőpiac, akik majd nekünk a különböző feladatokat el tudják végezni. Tehát ez egy nagyon összetett dolog, szerintem egy szomorú eredmény egyébként, és nagyon sok mindenen kell elgondolkozni, hogy ez miért lehet így. Nem lehet egyértelműen szerintem csak a gyerekek nyakába varni. Hát van egy oktatás, van egy rendszer, amivel ők próbálnak helyt állni, hát ez rajtuk csapódik le. És azért ez dermesztő, hogy ilyenfajta visszaesés van az elmúlt 30 évben. Három dolgot mondanak okaként. Az első, képzeljétek el, az, hogy olvas-e a szülő gyereket, vagy mesét a gyerekének. Képzeljétek el, hogy állítólag itt kezdődik a dolog, hogyha te rendes anyuka vagy apuka vagy, és esténként mesét olvasol a gyerekednek, az lesz az első lépcső ahhoz, hogy később értse a szöveget, amit ő maga olvas. A második lépcső az a kötelező olvasmányok, tehát hogy a gyerek maga is kezd olvasni, és a harmadik lépcső pedig az oktatás. Úgyhogy ez a három pont az, ami meghatározza azt, hogy te a szövegértésben mennyire vagy otthon. Te olvasol mesét, ő olvas-e, és az oktatás milyen. Úgyhogy nálunk ebből a háromból valami hibázik. Hát valami nagyon hibázik, ha így végeztünk. Igen. Valami nagyon hibázik, igen. Na mindjárt megkérdezünk valakit, aki nálunk ehhez sokkal jobban ért, hogy mi a kétségbejtő eredmény oka, ha meg lehet ezt találni. Itt van velünk egy oktatáskutató, Nahalka István. Jó reggelt kívánunk! Hello. Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Na, hát gondolom, hogy oktatáskutató azért tanulmányozza, hogy mi lehet ennek a drasztikus visszaesésnek az oka. Például a 70-es, 80-as évekhez képest. Tudjuk, vagy lehet ezt valamire fogni, hogy miért szerepeltünk ennyire gyatra módon ezen a teszten? Hát természetesen mindenkinek más a véleménye ezzel kapcsolatban. Sok mindenre lehet fogni, de nem akarom elütni ilyen általánosságokkal a dolgot. Én azt hiszem, hogy alapvetően a magyar oktatás általános színvonala a probléma. Nem egyedüli jelenség, mert hiszen nem csak ebben a komputeres vizsgálatban, hanem a papír, ceruza tesztben is 2012-ben viszonylag rosszul szerepeltünk. Nem ennyire rosszul, mint ebben, de azért ott sem volt valami túl jó az eredményünk, és vannak más nemzetközi vizsgálatok is, ahol látszik a probléma, és ami nagyon rossz az az, hogy egy ideje csökkennek az eredmények, ugyanis vannak viszonylag jó eredményeink is, például a negyedik osztályosaink a nemzetközi olvasás vizsgálatban például viszonylag jól szerepeltek, de még egy-két ilyet lehet mondani, de azok az eredmények is romlanak, tehát ahogy előre jutunk, nem is tudom, 2000 óta vagy még korábbról nézhetjük ezeket a nemzetközi méréseket, egyre rosszabb eredményeket kapunk. Na most valószínűleg valahol a pedagógiai kultúránkban van a probléma, abban, ahogyan tanítunk, amit csinálunk a gyerekekkel, bemegyünk az osztályba, akkor ott mi történik. És hát hadd hívjam fel a figyelmet egy nagyon lényeges tényezőre, hogy az esélyegyenlőtlenségek igen nagyok Magyarországon. Tehát amikor ezeket rossz eredményeket nézzük, akkor talán ennek a hatását is látjuk. Egyébként ez a papír ceruza teszt, az micsoda pontosan? Tehát ez egy ilyen általános kompetenciákat mérő teszt, ahol megnézek bizonyos egyszerűbb dolgokat, hogy... Igen, ugye a PISA-ban, ez a mostani mérés is a PISA keretében zajlott, ez egy nemzetközi program, az OECD irányítja. A PISA-ban 15 éves gyerekek válaszolnak kérdésekre, három teszt keretében, van egy szövegértés, van egy matematikus, van egy természettudományi teszt, és akkor ők bent csücsülnek a suliban, egy osztályteremben, és akkor megoldogatják ezeket a feladatokat, és aztán ezt kiértékelik. Magyarországon kb. 4000 gyerek vesz ebben részt, nagyon gondosan készítik elő ezeket a vizsgálatokat, hogy az eredmények elég megbízhatóak legyenek. A papírceruzat tesztek azok ilyenek, papírceruzat, tehát valóban tollal, papíron oldják meg a gyerekek a feladatokat, illetve ez az utóbbi, amiről most itt is szó van, ez viszont komputerrel történik. Tehát negyedikben még a gyerekek értik a szöveget, értik a feladatot, és ez 15 éves korukra elmúlik, van egy ilyen következtetés? Lehet ilyet mondani, bár itt van egy módszertani probléma, hogy ez két különböző mérés. Nyilván. Mert az egyik, a korábbi, a negyedikes, az a TIMSS mérés, ez is egyfajta felmérés, és az a másik, amit mondtam, ez a PISA, de hát nagyjából ugyanazt mérik, de hát persze nyilván nem lehet a kettő között egyenlőséget. Na de azért az csak jelent valamit, hogy most megtaláltam, amit Jani kérdezett, csak a brazil, az Egyesült Arab Emirátusokbeli és a kolumbiai diákok teljesítettek rosszabbul nálunk. Mindenki más jobban teljesített ezen a teszten. Hát azért ez valójában kétségbejtő. Igen, az.
Az matematikai picikét jobbot, 5 országot előztünk meg, de hát az sem jelent túl sokat természetesen. Igen, ez borzasztó, és mondom, a tendencia a rossz ebben, ez romló eredményt jelent. Az szerepet játszott, amit János is mondott, hogy mondjuk hány gép jut hány gyerekre, és hogy elmaradottak, elavultak ezek a gépek, hogy nincs elég számítógép, hogy nem tanulják meg ezeket a gépeket használni, nem ismerik az internetet, otthon nincs lehetőségük használni. Valószínűleg ez a mi esetünkben nem játszik szerepet. Valami kis szerepe egyébként a világban lehet ennek, de nem túl nagy. A vizsgálat is azt mutatja, hogy olyan országok, mint mi is például, akik lemaradtak, ezek között vannak olyanok, mi is ilyenek vagyunk, amely országokban igenis jó, vagy viszonylag jó a számítógépes ellátottság, még az iskolákban is. De gyerekeknek több mint a 90%-a olyan, hogy otthon van már legalább egy számítógépük, és azért ebben mi ott az OECD átlaga körül vagyunk. Tehát az ellátottságot tekintve átlagosak vagyunk, a teljesítményünkben pedig rosszak. A szülő tehet valamit ez ellen otthon? Tehát ha te példát mutatsz, hogy olvasol otthon, és beszélgetsz arról, amit olvasol, az segít a gyereken? Vagy ez csak a... Hát ilyet nyilván nem mondunk, hogy ez csak az iskola felelőssége, de hogy a szülő tud ebben javulni, vagy javítani a gyereken? Tud mindenképpen. Ez régi nagy tapasztalat, sőt, hát mérési eredmények, vagy legalábbis mérésekkel kapcsolatos tapasztalatok is vannak, amelyek azt mondják, hogy ez sokat segít. A lengyel fejlődés, ami bekövetkezett a PISA eredményekben, az például ennek tudják be részben. Volt egy nagy társadalmi felbuzdulás, hogy ugyan a szülők olvassanak már legalább fél órát a gyereknek, vagy nem is muszáj egészen fél óra, de legalább minden nap következetesen olvassanak a gyereknek mesét, vagy valami mást. És lehet, hogy ennek is volt szerepe abban, hogy a lengyel eredmények javultak. Azért itt nagyon érdekes adatokat lát közben az ember. Például azt olvasom, hogy kimutatták, hogy ha például egy évvel megnöveljük a teljes népesség iskolázottságát, az nagyjából 2%-ot ad hozzá a gazdasági növekedés üteméhez. És magyar számítások szerint, ha a magyar közoktatás 20 év alatt eljutna arra a szintre, ahol ma a finn rendszer van, akkor a most született generáció életében nagyjából akkora megtérülésre számíthatunk, amekkora a magyar GDP 6-szorosa. Tehát ugye, hogy azért nem véletlen van az, hogy nálunk kicsit szerencsésebb történelmi fejlődési országokban brutális pénzt nyomnak az oktatásba, nem? Hiszen tudják, hogy ez a jövő. Igen, és azt tapasztaljuk, hogy ahol brutális pénzt nyomtak az oktatásba, és ezt jól is csinálták, azért ezt hozzá kell tennem, hogy ezt azért meg is lehet rontani, ott tényleg jelentős növekedés volt. Egyébként, hogy mondjam, szóval igazából ennek a tartalma a fontos kérdés. Kell a pénz, tehát kell belenyomni az oktatásba pénzt, anélkül nem fog menni, de azért valóban nagyon oda kell figyelni a tartalma. A lengyel példa is érdekes ebből a szempontból, hiszen ott egy komplex reformot hajtottak végre. Nagyon sok mindenhez hozzányúltak az oktatásban, javították, fejlesztették, és nem mindenhez kellett feltétlenül sok pénz, valamennyi pénz persze kellett. Vagy a finn példa is ilyen, ugye azt szokták mondani, hogy hát persze a finnek gazdag, és hogy jól el tudják látni az iskoláikat, stb. De például tudni kell azt, hogy a finn pedagógusok ugye nem keresnek rosszul, tehát lényegesen jobban keresnek, mint a magyarok, de nem kiemelkedő az OECD-n belül a fejlett országok között, nem kiemelkedő a pedagógusoknak a fizetése. Szóval kell a pénz mindenképpen, de nem minden a pénz, szóval jól is kell elkölteni azt a pénzt. Na de hát gondolom, hogy ott már maga a tanárképzés is olyan színvonalon van, nem? Hogy azok mennek oda, akik valamiben tényleg a legjobbak, azért kapnak olyan fizetést, mert a legjobbak, és ezért tudják aztán a legjobb tudásuk szerint azt a tudást, ami az ő fejükben van, aztán jól továbbadni. Tehát ez valóban egy nagyon komplex dolog. Így van. És hát ott van még ugye a tanrend, meg az óraszám, hogy tehát elképesztő, amit ma egy általános iskolásnak meg kell tanulni, közben folyamatos a teljesítménykényszer, azt nézik, hogy mit nem tudunk, azt nem nézik, hogy a megtanultakat tudjuk-e alkalmazni, tehát egy nagy szemléletváltásra lenne itt szükség valójában, mert az, hogy a gyerek 12 éven keresztül magol, aztán kijön az iskolába, és 2 kiló kenyeret nem tud megvenni, mert átvágják, és nem tud összeadni, az egyébként elképesztő. Tehát itt nagy rendszerbeli hiányosságok vannak.
Igen, pontosan erről van szó, és nem véletlen, hogy az előbb hirtelen olyan nagyon sok mindent sorolt fel, hogy mi lehet rossz a magyar iskolában. Persze mindegyikről külön lehetne vitatkozni, de mindegyikben van legalább valami, de inkább sok van benne. Szóval, hogy sok minden van, és ezt a sok mindent kellene tudni megragadni magyarán, komplex a probléma, egyszerre kéne hozzányúlni több dologhoz, de akkor már rendszerszerűen kéne nézni. Tehát nincs a bölcsek köve a zsebünkben, nem tudjuk, hogy mi az az egy valami, amit most változtassunk meg. Mondjuk például költsünk többet az oktatásra, bár persze többet kellene költeni, de nem igaz az, hogy egyedül megoldja a problémát. Ott van a tanárképzés, hozzá kell nyúlni a tanárképzés, ez teljesen világos, hogy ott is fejlődésre van szükség, de biztos, hogy nem az egyedüli megoldása ennek a problémának. Szóval jó lenne együtt látni valahogy ezt az egészet. Hát igen, mert maga a teszt az viszont, mármint a teszt eredménye az valójában elkeserítő. Igen, mondjuk ez a 2012-es teszt, mert ugye a kiértékelés miatt azért csúsznak az eredmények. Lehet, hogy most már sokkal jobb a helyzet. Hát, nagyon optimista. Igen, ezt nem tudjuk, de jövőre megtudjuk egyébként, mert azért előzetes eredmények a komputeres vizsgálatból is lesznek, illetve hát a rendes, a három tesztbeli eredményt azt meg fogjuk tudni jövőre. Körülbelül októberben vagy novemberben. István, nagyon szépen köszönjük, sokat segített nekünk. Köszönjük szépen. Nincs mit. Köszönjük, na, Halka István oktatáskutatóval beszélgettünk. Na. Hát, a tesztet már tudjuk értelmezni, az eredményt már tudjuk értelmezni, csak a megoldást nem tudjuk. Igen. De érdekes és szomorú eredmény, kell erről beszélni. 8:07 jövünk a hírek után. 3:48 múlt pontosan egy perccel. Itt vagyunk, szép reggelt kívánunk mindenkinek, hűvös a reggel, téli kabát, gyerekek, téli kabát, Szala is megírta nekünk, tényleg az kell. Tényleg az kell, mert hűvös van, és ez nem is nagyon lesz jobb. Egészen a hétvégéig, akkor már újra tavasz lesz, 17-18 fok. Nagyon jó, nagyon jó, és 28-án is 16 lesz egyébként. Bizonyám. Mikor? 28-án 16? Na, megkerested? De nem 16-án 28? Biztos, hogy 28-án 16? Még megpróbálom értelmezni, és a funkcionális analfabéta vagyok, tehát, hogy nekem se egyszerű az életem, de jó, most úgy látom. Jól látod, hogy az egyik a dátum, a másik a hőmérséklet? Nehogy aztán a hőmérséklet és a dátumot keverd össze, nem? És még a hónapot, ha meg tudnánk nézni. De mi ez a harmadik? Ez a 8-as. Melyik hónap? Nem mindez. Az mit jelent? Szombat vagy szerd? Érdekes témáról beszélgettünk ugye a hírek előtt. Hát kiderült, hogy pocsék hazai eredmény produkáltunk a PISA teszten, és felhívtunk egy oktatáskutatót, István, aki megpróbálta megfejteni, hogy mi lehet ennek az oka. Nyilván nincsen senkinél a bölcsek köve, ez egy elég összetett dolog, és elég nehéz erre válaszolni. Mindenesetre mi szülőként, ugye, hát nektek is ugye iskolába jár a gyereketek, de hírek alatt végig arról beszélgettünk, hogy vajon ez miért lehet, mert maga az eredmény azért dermesztő, hogy tényleg mit tudom én, egy-két ország, Brazília, meg az Emirátusok, Kolumbia teljesítettek csak nálunk rosszabbul, egyébként mindenki jobban teljesít. Mondjuk az Egyesült Arab Emirátusoknál nem lehet a GDP-re fogni. Mindenki jobban teljesít erről. Erről nincs elég számítógép, mindenkinek egy számítógép parkja van. Igen, aztán van, aki azt mondja, hogy a szülők, van, aki azt mondja, hogy az oktatási rendszer, van, aki azt mondja, a tanárok, sok rétű a dolog, nem is biztos, hogy van egyetemes igazság. A szülők azt mondják, hogy a tanárok pedig azt mondják, hogy a szülők. Nem tudom. Általában így szokott lenni. Hogy kikire mutogat. Mindenesetre az egészen biztosan szerintem évek múlva ki fog már derülni, hogy ez a fajta versenylovasztatás, ami például az általános iskolákban megy, ez nem kifizetődő. És fura, mert hogy a szülőben is van egy ilyen fajta megfelelési kényszer, hogy beadom, és odaadom, és nehogy lemaradjon, és nehogy ne beszéljen négy nyelvet, és nehogy ne a legjobb iskolába menjen, és föl kell oda vetetni, és be kell tenni, mert ha nem oda jár, akkor úristen, mi lesz az én gyerekemmel, nem? Hát azért ezt hallod? Hát igen. Hogy mindenki azon dolgozik, és arra törekedik, hogy úristen, hát a legjobb jó iskola. Nem feltétlen gondolom, hogy egyébként egészen biztos, hogy az a jó iskola, ahol 600 nyelvet beszél, 600 dolog történik, leterhelt, x óra szám, brutális versenyló, ilyen verseny, olyan verseny, és azt érzed, hogy istálóban van a gyereked, és versenyeztetik. Én ebben nagyon nem hiszem. De hát ez is meggyőződés kérdése, hogy ki hova adja. De erről sokat beszéltünk, hogy ki miben hisz. Ezt majd a végén fog kiderülni, azt szokták erre mondani. 20 év múlva visszatérünk. Hát nem tudod most még megmondani. Meg ráadásul ez nem marhára gyerekfüggő is, hogy kinek mire van szüksége. Hogy van olyan beállítottságú gyerek, akit jobb, ha elengedsz egy kicsit, és saját maga alakíthatja ki a dolgait. Van olyan gyerek, akinek kell az, hogy szigor legyen, kell az, hogy rendszerben dolgozzon. Szerintem az sem mindegy, nem? Iskola választásnál, hogy milyen a gyerek. Hát hogy nem? Hát az lenne a legfontosabb. Na, persze. De hát van, akinek az a jó, hogyha keményebben fogják. Van, akinek az a jó, hogyha
lazában. De egyébként meg mit látsz? Tehát, hogy miből rakod össze azt a reális képet arról az iskoláról, amiről te azt gondolod, hogy reális. Hallod a különböző szülőtársaktól, bemész egy-két órára, utána olvasgasz az interneten, stb. De utána úgyis csak akkor fog kiderülni, amikor már gyerek ténylegesen oda jár, és amikor jönnek úgymond a szürke hétköznapok, akkor mit tudom, 2-3 év múlva jössz rá, hogy valójában milyen iskoláról van szó. De tudod, hogy egy művészeti iskola, tudod, hogy két tannyelvű, tudod, hogy a matekot helyezik előtt, mire megy, mit szeret jobban a gyerek, hát mire 6-7 évesen odaér. De a Bekedinek vannak erről nagyon jó cikkei, azt mondja, hogy a magyar oktatás egyébként a legnagyobb baja az, hogy folyamatosan azt nézi a gyereknél, és azt kutatja, hogy a gyerek mit nem tud. És nem szól másról a dolog, mint hogy leadnak egy adott óraszámot, egy adott tantárban, majd derítsük ki, akkor írjunk dolgozatot, és kapjál egyes, mert te ezt és ezt nem tudod. És a jó oktatási rendszer, ő azt mondja, hogy az pedig arról szól, hogy azt emeli ki, és azt erősíti a diákban, amit a gyerek egyébként tud, és megmutatja, illetve felderíti azt, hogy ha a te gyereked ebben jó, akkor induljon el ott, és azokat a képességeket emeli ki, segíti, domborítja, és abban húz fölfele, és nem folyamatosan lefele nyom, büntet, szankcionál, hogy nem tudod, nem tudod, nem tudod, hanem abban tudod, erősít. És nem önképzavaros gyerekek kerülnek ki, nem hiányosan felvértezett gyerekek kerülnek ki az ilyen típusú mondjuk alternatív iskolákból, hanem megerősödött önbizalommal olyan gyerekek, akiknek valóban fölépítették az önértékelését. És ezt én is látom, hogy azért rengeteg iskola arról szól, hogy a gyerek szorong, megtöri, 8 óra nem tud, felelni kell, rosszul alszik. Gyűlöli, nem mert gyűlöli, ideges, bejárni. És 14 évesen ilyen roncsok jönnek ki, mert ő egyébként kiderült, hogy most töriből csak 3-as, meg nem megy olyan jól az angol. Érted? Szóval, hogy sok. Ne legyen 3-as belőle. Miért? Na. Mindegy. Ez a baj! Miért ne lehetne 3-as az a gyerek? Legfontosabb iskola választást, a tanárnénivel te jó ki, gyere, és legyen szimpatikus. Aha, az igen. Akkor minden. Akkor minden megvan, ahol legyen mangalica, kis motoros a tanárnak, és akkor meg vagyunk, igen. Ezen mi elég sokat. Na jó, hát érdekes téma azért ez. Játszunk, itt van a hallgatónk, Óven bácsival játszunk már is. Nem gond, ha nem vágod a pároloktató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakok vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a Párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Halló, sziasztok! Ciao. Szia. Hello! Hello Ádám, honnan hívtál minket? Isaszegről. De jó hely! Azt a betyárját! Isaszeg. Ott sokszor voltam, még forgattunk is. Ha, Ádám, mivel foglalkozol? Irattáros vagyok. Egy isaszegi irattároshoz van szerencsénk? Hát igen. Az irattár az Isaszegen van? Hát is, ez több helyen van. Ez egy szerteágazó. Mobil irattár? Hát nem, sajnos iratból nagyon sok van. A Jánosnak egy izgalmas étvégi helyszín az isaszegi irattár, tehát ő egyébként kettőt kérdez, és már ott van. Nem, nagy tartsan, ahol én katona voltam, sokszor voltak isaszegiek is, mert ott volt egy olyan elegység, ami hasonló fegyver nem volt, mint a miénk. Hát közel van, igen. Ezért másrészt meg voltam könyvraktáros, és összepasszintom ezeket a dolgokat egymással. Kibogozod a szálakat, igen. Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Berulni, figyelj! Ó, hát egy kis trabantot próbálnak beröffenteni. Na! Szeretni fogod a feladványt, mutatjuk egy rövid kis részletet belőle, jó? Ez egy sorozat. Egy jó régi sorozat. Mutatjuk még egyszer, figyelj! Régi? Fú, kicsit ismerős, de az a baj, hogy túl régi. Na, mutassunk hosszabbat? Igen. Hosszabb részlet jön, kivettük a bögrét az ajándékcsomagból, figyelj! Ja, Istenem! És itt jön a refrény. Na, ezt ismerned kell. Mennyi idős vagy? 21 éves. Ó, nem már. Hát akkor ezt nem ismered. Biztos, ezt nem ismered. Nagy-nagy klasszikus. Nem ismerem, mi? Megmutatjuk az eredetit. Figyelj, hallgass meg! Ez mondjuk a magyarítás, nem az eredeti, de... És milyen szépen lett át. Pedig ezt a mesét még láttam én is, de hát nem. Ezt a mesét? Ez hát a halálytörténelem. Hát nálunk mesébe ment, igen. Hát mi ezen szocializálódtunk, amikor átugrott a tigris alatt, és felvágta a hasát. A maláj bugris egy nemzeti hős volt. A maláj bugris. Hát fiatal vagy te már ehhez, vagy mi vagyunk túl idősek, Ádám? Sajnos. Nem jött össze. Milyen sorozatnak, hogy minek örültél volna? Mondj valamit, amit te nézel, tessék. Én nagyon szeretem a Knight Rider-t.
van, na, csak ezzel most megleptél. Atya, na, ezzel megleptél. Legyőz mindenkit, nagyon jó. Erre nem számítottam, hogy ezt mondod. Knight Rider, bármire fel voltam készülve, erre nem. Köszi a játékot, ciao. Köszi szépen, sziasztok. Hello, hello. Hello, hello, hello. Knight Rider. Azért ez most odavert, nem? Igen. Knight Rider. 5 perc, pontosan 8 óra, jövünk a hírek után. Elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra után vagyunk 8 percet. Szép reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Itt vagyunk a klasszon. Hát, kedv van, hideg van. És jól öltözzön föl mindenki, a gyermeket is, magát is, nagymamát is, mindenkit, aki ma szabadon megy, mert hűvös lesz. És a napsütésetek eltűnt. El a fenélyem. Rohadjon el, de nem, de tényleg kimentem én is, most megnézem, mondta János, jó idő van. Mi van? Nem, nincsen. Hol? Zső, készíts be a bobot, lehet, hogy szükség lesz rá. Szükség lesz rá, hát nem süt ki a nap. Úgy volt, hogy kicsit kisüt, de nem lesz napsütés, nem lesz napsütés, de hétvégére jön a jó idő. Elvileg, hát azt látjuk, aztán meglátjuk, hogy mi lesz ebből az igaz. Minden esetre úgy néz ki, hogy jó idő. Higgyünk benne. Persze, higgyünk benne. Na, mi a helyzet az utakon? Nézzük, mit írnak a hallgatóink. Veszprém, Szombathely között az út jól járható, ezt IMI küldte nekünk. Az M5-ösön a 44-es kilométernél most állítják a háromlábút. Dávid üzente, mindenki vigyázzon. Foton egy fok van. Egyetlen egy fok. Pontyó. Egy? Küldte nekünk. Becsüljük meg azt az egy kis fokocskát. Így van. Lesz ez még sokkal rosszabb is, nem? Ezt szoktuk mondani. Ma nagyon elesett Szigetszent Miklós. Szunyi írja, jók vagytok. Köszönjük. Írjátok meg az okát, és akkor azonnal mondom. Jó, hogy mégis mi történt. Nem miért esett el Szigetszent Miklós? Nem tudhatunk minden. Így van. Én például azt sem tudtam, hogy Sarka Kata szereti a favicceket. De most már tudod. Hát, nézd, ha ezt nem tudtad, akkor ezt most elég sokszor hallhatod. Kata nagyon szereti a favicceket. Faradon Sopron irányában a jól megszokott helyen fehér Seat Rafale szőke hölgy triója várja a gyors ajtókat. Fehér Seat Rafale szőke hölgy. Az egyébként nem egy rossz felállás. Pimpa küldte nekünk. Nekem a matek tanáromat hívták Pimpának. Tétés szemere között lerobbant, mindig akkora nyelve volt, kilógott a szájából. De ezt ő is tudta, hogy így hívják. Hát a hátam mögött hívtuk, így gimivel, nő volt. Még beszélt, hogy visszálltak ki a színusz, kaszínusz. Ha nagyon sietett, akkor lobogott. És ha szaladt, akkor mint Pimpák így kilógott, hogy Pimpa volt a gújneve, szegény, minden tanárnak van gújneve, Pimpa volt a gújneve, mert akkor a nyelve volt, ugye volt az a kutya, tudod, így lifegett a nyelve. De olyan volt, hogy mit tudom én, a negyedórás nagy szünetben dobtatok neki a portfát, hogy hozza vissza. Hogy persze, nem, olyan volt, hogy folytonyakör vettettünk rá, és ha rondat mondok, megrángat, mert mindig csak 5 méter engedtük a fizika tanárra. Róla sokat beszéltem, de remélem az életét megbüntette. Ezt kevés embernek kívánom, de neki nagyon. Mert utálta a gyerekeket, dühös volt azokra a gyerekekre, akik nem voltak jól matekból, bosszuszomjas volt, és igenis csak azokat szerette, akik ötöst kaptak, pedánsak voltak, és mindent mindig megoldottak. És a tanárnak nem ez a feladat, hogy különbséget tegyen, hanem a gyenge képességűeket, mint én, kicsit felemelje, segítse, pátyolgassa, és bátorítson, és ne azt mondja nekem fél évkor, hogy most megadom a kettest, de év végén úgyis megbuktatlak. Érted? Hát ezt mondta. Te nem mondhat egy ilyet. És közben ráadásul összenyálaszta a kornadrágodat. Mondta, de mindezt olyan könyörtelenséggel, olyan szemtelen arccal, némi kárörömmel az arcán, hogy láttam, hogy élvezi, szeret buktatni. És szereted buktatni. És igazából nem volt jó. Ha most és álmodom vele azóta is. Beragadt. Tehát, Pimpa, azért... ne gyalogass! Ne várj, nem basszus, a kezemet most mostam meg. Szóval, hogy tényleg... Nem a te szendvicsed, mi színe? Miért megy tanárnak, aki utálja a gyerekeket? Miért? Az ő élete miatt ne rajtam álljon bosszút. Mert őt verte a férje, vagy alkoholista, ne a gyerekeken álljon bosszút. Könnyű egy 12 picit éves... Picit tovább gondoltad most a történet. Hát lehet, hogy mi valamit a férje is gondolom ez volt. Alkoholista volt, így verték, utálta a gyerekeket, neki nem jött össze, vagy egy volt, de ronda lett. Mit tudom, én nem tudom. Minden esetre egy 11 éves gyereken bosszút állni, meg 15-16 éves gyerekeken bosszút állni, az könnyű, nem? Hát ez most nem így van. Most megbocsátaná neki, ha most... Jó, nem írna, most, hogy szia Balázs, Pimpa vagyok. Jó. Bejelentkezne adásba. Ha megírja az igazi nevét, akkor én tudom, hogy ki ő. Anna berohanna ide a halálra várt harc, és azt mondaná, Pimpa van a vonalban.
És betelefonál, hogy Balázs hallat, emlékszem rá, nagyon szívesen beszélek vele adásban. Van. Nagyon szívesen. Bocsánatot kérek. Nagyon szívesen beszélgetnék vele adásban. Nagy tisztelettel. Ha te is bocsánatot kérsz, dagad kislányt. Megadva a tiszteletet neki, nagyon szívesen elbeszélgetnék vele, és szívesen beszélnék régi tanárokkal adásban. Igen. Hogy mondják el, hogy ezt és ezt miért kellett. Az nincs baj, valaki szigorú, nem, nincs baj, valaki követel, nincs baj, hogy tanárnak van tekintélyes, sőt, de legyen tekintélyes. Várja. A gyermekkínzás és a örömet okoz a gyerek szenvedés, és a szigorú vagyok, és megkövetelem a tantervet, nem ugyanaz. Figyelj. Basszus, nem ugyanaz. Nézzük egy másféle szempontból ezt a dolgot. Most gondold el, hogy te most ebben a pillanatban a Magyar Kereskedelmi Televíziózás egyik megkerülhetetlen arca vagy. Jó, nem érzem túlzásnak a dolgot. Nem, értem. Nem akarom egy az egyik megkerülhetetlen az volt a rossz, mert a megkerülhetetlen. Egyelőre semmi túlzás nincs abban, amit mondtál. Így van, nem akarok vitatkozni ezzel a kitétellel, nem azért, mert az enyém, hanem mert tőled hallottam nagyon sok. Szóval, képzeld el, hogyha ő annak idején nem folyt el, nem nyom el téged, hogyha nem korlátoz a képességeit kiteljesedésében. Nem volt a képességeid. Mi lett volna belőled? Mi lett volna be? Most már egy mi lennél? Értem. Semmi a születésednél eldől, hogy hülye vagy a matekhoz, vagy nem vagy hülye. Van érzéked, vagy nincs érzéked? Nem így van? Már nem, hogy van. Szerintem a születésednél nem annyira. Hát jó, de egy picit később. Amit hozol, még kicsit hozzáteszem. Jézusom, bevihez a gyerek. Úgy értem, hát van egy agyi képességed, persze fejlődheted, nyomkodod az abakuszt, balra, jobbra húzogatod, attól nem lesz a jobb matekhoz. Ez egy képesség. Vagy van egy ilyen képességed, vagy nincs. Hülye vagy, vagy nem. Fejleszteni lehet. De vagy szereted, na, és szívesen csinálod, és van érzéket hozzá, vagy csak beledöngölik a fejedet, megcsinálod, de rohadtul utáld az egészet, és fejben focizol lent a grundon a többi gyerekkel, akinek éppen akkor nincs matek órája. Tehát nem lettem volna több, de megkínozni nem kell. De bántani, megalázni. Bántani nem kell. Szétiporni, hát melyik momentum fájt a legjobban azokban az években? Melyik nagyon sok minden pimpa, fájt. Melyik bökése volt a Nagyon sok minden fájt. Nagyon sok minden fájt vele kapcsolatban. Nagyon hosszasan tudnék vele beszélgetni. Ha betelefonál, ám legyen. Na, nézzük még közlekedési híreket. A Dózsa György Vászi keresztezésében nem megy a lámpa. Kukait minden Viszkis küldte nekünk. Balázs, hogy pimpáról beszélsz, ugyanaz, mint az én egykori osztályfőnököm csapakon, a Vargáné. Mindenkinek megvan a maga pimpája, és Vargáné jó. Mindenkinek megvan a maga pimpája. Kezeljük akkor most ezt a helyzetet. Mindenkinek megvan a maga pimpája. Mindenkinek megvan a pimpája, ha már felnőtt vagy, biztos te is álmodsz azzal, hogy érettségizel, biztos van egy olyan tanár, aki beakadt, és akivel úgy szívesen találkoznál, és én csomószor beszélgetek arról barátaimmal, hogy de jó lenne csak egy napra úgy visszamenni a gimibe, hogy felnőtt tudással, felnőtt fejjel, felnőtt gondolkodással tudnál egy 14 éves gyerek szintjén megadni a matek tanárodnak azt, ami jár. Hát akkor meg vagy ijedve, meg vagy illetődve, még azért nem nincsenek olyan verbális képességét, hogy de jó lenne, nem, ha a 38 éves fejjel vissza tudnék menni az időbe, és 16 évesen felszólalhatnék pimpánál egy matek órán, az utolsó 5 percen feltenném a kezem, jelentkeznék. Az, hogy a követelmények ugyanazok lennének, és ugyanúgy beégetne. Az nem baj, de nem mondták, de hol beszélne vele. Én tudom nem mondani. Drága tanárnő, én lehet, hogy nem tudom a színusz-koszínuszt, és lehet, hogy nem én vagyok a legjobb matekos, sőt, gyatra matekos vagyok, és vannak még néhányan, ők megalázó módon külön padba vannak ültetve, hogy nézzétek gyerekek, ők a hülyék. Ja, ők a hülyék. Ők a hülyék ott bal oldal, de mindig kiültette a hülyéket. Tehát a gyenge képesség őket balra, lenézően ránk nézett. De brutális, hát brutális. És mit mondanál neki, hogy de tudja, hogy ki leszek? Aha. Nem, elmondanám neki, hogy a saját élete kudarca miatt ne bántson most gyerekeket. Aha. És ne terrorizálja azért, mert neki valami nem sikerült. De ő középiskolai volt, ugye? Középiskolai gimnázium. Nagyon jó, most gondold el. De 20 év múlva, hetente fog kerülgetni újabb és újabb ajánlatokat a TV2-t. Na, ez mit szólt alá? Mi az a TV2? De nem azt kell elmondani maga a tanárnak. Maga ívott sebesség. Nem csak hülye a matekhoz, hanem iszik is. Na, gyerünk az szoktatok, igazgatóim, azt megszondáztatom. Nem szoktatok erre gondolni, hogy 40 éves fejed, de jó lenne egy napra visszamenni a gimibe? Vagy nektek a kisegítő, nem tudom mi volt, esti? Az. Hova jártatok? Hát nem, már 8 általánosban, csak 4. Tudom, hogy gimi nem nagyon, és esti volt? Nem tudom, nekem csak a papírt kell. Közép szakunkán, nem tudom, hova sod. 4 általános, de az is kétszer. Hol voltatok, hova jártatok? Nem, hogy egyszer így elmondani. Tessék, mindenki egy mondatban helyre teheti azon tanárját, akit azóta se tud kiverni a fejéből. Jó? Most oldjuk a stresszt.
drága hallgatók, egy mondatban leírhatjátok, hogy mit gondoltok arról a tanárról, aki benneteket 4 évig terrorizált, tönkretett, és ne vegyék magukra a tanárok, ez most nem ellenük szól, nagyon sok jó tanár van, szeretjük őket, megbecsüljük az ő munkájukat, tehát most ne az legyen, hogy a tanárok konkrétan ellenünk fordulnak, mert tanárokat bántottunk a Morning Show-ban, de legyünk őszinték, minden gyereknek van egy tanár, akivel szívesen összefutna egy sötét csikátorban. Nem így van? De bizony, de, sőt, de, több is. Hát, hogy a felében. Mi lenne az az egy mondat? Mit mondanátok neki? A neve nagyon fontos. Ibi néni? Hogy hívták azt a bizonyos tanárt? Kezdődjön úgy, hogy drága Vargáné, drága Pimpa, drága Ibi néni. Volt Ibi néni. Ibi néni. Mit mondanátok neki? Jó? De mi lenne az az egy mondat, amivel egyben megbocsátást is adnátok, hát de, nem de helyére tennétek, és, na, és szívetek szerint valójában elmondanátok neki. De fizika tanár, egy kémia tanár, nem is kell megbocsátás, ami úgy szívből most, ha összefutnátok vele, megmondanátok neki. Hogy amikor megpofozott, körmöst adott, megbuktatott, amikor igazságtalanul rángatott meg, vagy adott neked kettes, közben nem is puskáztál. Vagy amiért terrorizált, nem? Nincs ilyen nektek? De hogy minden tanárral jobban, jobban voltatok? Orosz tanárnő, középiskola orosz tanárnő. Mi volt a neve, tudjuk? Igen, persze. Ludmilla. De nem, sajnos. Oleg Razgulné. Vasszíri Katalin. Pócsikné tanárnő. Na, Pócsikné. Hát már a neve. Pócsikné tanárnő. Oha. És Pócsikné tanárnővel az volt az igazi gond, hogy fiatal volt. Azt mondjuk. Már de mondom, ja, igen, hogy fiatal volt, de ő erről nem akart tudomást venni. Érted? Tehát ő ezt elfelejtette, hogy ő fiatal, és korban közel áll hozzá. Tehát egyrészt van ugye egy nemi érdeklődés, de ő tanár akart lenni, nagyon-nagyon-nagyon tanár akart lenni, és nagyon komolyan vette a hivatását, és innentől kezdve egy ilyen karót nyert, nagyon kemény, követelődző nő lett belőle, aki ráadásul azt gondolta, hogy nekünk mindenféleképpen meg kell tanulnunk a 90-es évek legelején oroszul. Érted? Hát az még nem az volt, inkább mondjuk 80-as évek. Mondjuk egy orosz talán őtől eszélytem egy bocsátos. De szerintem nem, meg nem. Hát már mindenki tudta, már mindenki tudta, hogy vége a dolog. Na, most ebben a pillanatban hallgat minket Pócsiknél született Olga Beria, akkor mit üzennél neki? Pócsik tanárnőnek? Igen, most így üzenj neki. Várjál. Fosol, mi, hogy összefutsz vele? Most nem fog, nem hiszem. Most már tegezd le. Nem. Nem lehet. Pócsik tanárnőt nem na lehet. Na ide figyelj, Pócsik tanárnő, higgy el, hogy teljesen értelmetlen és haszontalan tudás az, aminek ön a birtokában van, és nekünk és akarja most adni. Már nem teljesen így van, igen. Az orosz most már nagy... Most nagy, egyébként nagy, megjön vissza. Amit régen utáltunk, most már nagyon jó lenne. És ha csak egyszer is vette volna a lapot, és észrevette volna, hogy nézek magára, akkor bármi történhetett volna. Az egész osztály. Ja, az is igaz. Jó, tehát az SMS-ek tényleg úgy induljanak, hogy kedves Bandi néni, kedves Bandi bá, kedves Bandi Ibi néni. Kedves Józsi néni, kedves Józsi néni, kedves Ica néni, kedves drága Horváth Irénné. Hogy miért nem tudta azt akkor ott? Hát és ezzel az ember kiírja magából. Neked volt ilyen az estén valami? Az aki... estén? Nem, én a bolondistok kisegítő általános iskolába jártam. De neked is volt talán egy olyan, akit nem szerettél, szigorú volt, és ártatlanul igazságtalanul büntetett, mert a szigor alapjában nincs baj. Legyen egy tanár szigorú, sőt, lehetnének sokkal szigorúbbak szegények. Várjál, az a baj, hogy túl nagy merítés. Tehát, hogy most így hirtelen nem is tudom, hogy ki utált engem a legjobban. Nem is az, hogy utált, hanem, hogy úgy megmérgezte. Megmérgezte a viszonyodat a tanulással, vagy az adott tantárgyal. Nekem az orosz tanáromat Ollárinak hívták az általános. Ollári tanár úr, így kellett hívni, igen, az egyik lába fából volt. Tessék? De milyen jól hangzik. Nekem csak ilyen picit olyan izé, olyan hangolatos órái lettek. Orosz tanított. Fából volt az egyik lába. Lőtték a nem kérdeztem, hogy igen. Harcolt a Mekong deltájánál, és Koreában. Katlanban. Persze, teflonból volt a feje, mert előtték Koreában. Hallottátok, hogy kopog a folyosó? Nem, hallottuk, ahogy kopog, igen, olyan volt, mint a Moby Dick filmben, Gregory Peck. Nagyon jó. Ollári tanár úr húzta a lábát, és egyszer egyébként az egyik gyerek megkérdezte, hogy tanár úr miért húzza a lábát, és azért, mert fából van. Azért, mert amikor a cserkaszi katlamban megközelítette
nekem egy Panzerfausttal egy közelelő D-34-es. Kezdek arra gyanakodni, hogy egyébként egy szurva jobb lábam a bal lánctartalá. De hogy mennyire neuralgikus azért ez a felnőtt társadalomban egy-egy szemetebb tanár. Olyan üzenetek jönnek, amiket egyelőre nem lehet beolvasni. Tehát azért van itt bőven sértettség, jó? Tehát olyat küldjetek, finomítsátok, amit valójában gondoltok, tegyetek. Tehát a kedves Csillámbali néni. Ahogy? Csillámbali néni. Tehát így hívják. Két kereszt neve volt. Vali és Csilla. Csillámbali néni. Ez volt a neve. Igen. Na, köcsög úgy, vagy horjvát, ezzel nem tudunk mit kezdeni. Na, ti mesélj egy kicsit a tetanárodról, neked mi volt? Hát nálunk... Mit tanított? Mit csinált? A matematikát és fizikát. Nevet nem mondok, mert még él a közelünkbe. És nem akarom, hogy egyszer csöve és puha, jaj, ne legyél már ennyire fosos, hogy nem mered kimondani egy száz évvel ezelőtti tanárod nevét. Nem emlékszem a nevére, konkrétan nem emlékszem a nevére. Mondta, hogy Ibi néni. De a keresztnevét se tudom. Fogalmam sincs. Matematikát és fizikát. Aha. Matematikát és fizikát. Matematikát és fizikát, és hát gyakorlatilag éveken keresztül, 2-3 éven keresztül rettenetesen kellemetlen volt. Tehát, hogy egyszerűen szörnyen éreztem magam, mert ugye egyik tantárból sem voltam igazán jó. És olyan nagyon-nagyon nagy konkrét sztori nem fűződik hozzá, de hihetetlen nyomasztás volt. Csak az a baj, hogy utána meg az év véget, 8. végén ő nem akarta, hogy én megbukjak, mert nem akart velem többet találkozni. Tehát és történt egy nagyon fura dolog, mégpedig az történt, hogy fizikában én akkor 3-as lettem volna, matematikában meg úgy elhasaltam volna, mint a szél, és 2-2. A 3-1 helyet 2-2-re javította ki, tehát azt mondta, hogy fizikából akkor 2-est kapok, nem 3-ast, és akkor matekból is megadja a 2-est, csak hogy többet ne találkozzunk. Szerintem ez korrekt. És ez korrekt volt a végén, tehát én meg is lepődtem, és picit hálás is voltam neki, hogy nem fog utána nyomasztani. Tehát akkor kedves volt. De igen, egyszer az életben. Egyszer. A lehető legjobbkor. Csak hogy mit írnak a hallgatóink? Kedves Szamos néni, ollózzál egy fekete lóval. Micsoda ollózzál egy? Ollózzál egy fekete lóval. Drága Judit néni. A matematikát... Drága Judit néni. A matematikát nem erőből, hanem türelemmel kellett volna tanítani. Drága Robi bácsi, rohadjon meg a színjátszó szakköröd, még 42 évesen is kísért. Írja nekünk egy hallgató. Megtörtént általános iskola 6. osztály matek tanárnéni, alias Mária néni, számon kért, hogy miért tüsszentek. Visszakérdeztem, hogy ő miért terrorizál. Azt mondta, semmire nem fogom vinni. Ma mérnök vagyok, ő meg az öcsémet terrorizálja. Patrik voltam. Ugye, hogy azért tehát, hogy, és nem általánosítunk, nincs baj a tanárokkal, de van azért egy-két kemény, akik nem szeretik a gyerekeket. Na, drága izzadság szagú Olgácska. Nem szeretik a diákok, amikor közelhajolva magyaráz nekik úgy, hogy közben tömény, cigiszagú szájával a magyarázás végén törölközőt használni kell a diáknak. Drága Olgácska, hát ő ilyen volt. Kedves Éva néni, köszönöm a sok negatív kritikát, de nem való világszár lettem, ahogy maga gondolta volna. Kedves Erzsi néni, hajoljon le, mert most én szeretnék adni egy karó. Írjátok meg, hogy mit csinált, tehát, hogy miért volt, mert nem... Ne jogtalanul, vagy ne indokolatlanul bántsuk őket, csak hogy mit tett az adott tanár. Kedves köves tanárnő, ha legközelebb feltetszik mászni a padomra, leütni a plafonról egy legyet, legalább fogjon le, azóta is fáj mindenem a széttört pad által okozott sérülés miatt. Igen. Kedves Kollár tanár úr, fizika órán a rossz gyerekek árammal csapatása helyett a kedves édes anyjával együtt kucorodott volna rá a nagy fejre. Na most akkor elemezzük ezt az SMS-t. Tehát aki rossz Igen? volt, azt a fizika órán a fizika tanár árammal megcsapatta. Hát egy kis feszültség. Más rendszer volt azért akkor. Kísérleti jelleggel. Rend volt és fegyelem. Uh-huh. Az édesanyjával együtt kucorodjon rá a nagy feszkábere. De várja, ezt ő minden óra előtt beüzemeltette, vagy volt standard egy, mit tudom én, egy lötyökös kollektor, amiről lehúzta? Nem tudom, hogy csinálta, igen. Csongorbának csak annyit küldök az FLM-től, megtalállak még. Kedves Ildi, sikerült az érettségim, ön azt mondta, hogy soha, de soha nem viszem semmire. Ez Csilla küldte nekünk. Ugye, hogy mennyi emberben de van azért fájó pont? Egy mondat által, ami elkerülhetetlen, a mondat még nem baj, de amikor direkt terrorizál. Az azért az ilyet mondani, hogy úgyse lesz belőle soha semmi.
Nem, az azért nehezen feldolgozható. Igen, hát. Kedves Bandibá, kérem, így 10 év után értse már meg, hogy a testnevelés során a szekrényugrás nem megy, mert nem vagyok hajlékony. Legyen szíves, írja be az egyet. Nagyon szellemes SMS-ek jönnek, igen. Igen. Drága Ibi néni, tényleg így hívtalak, és tudd meg, írtózatosan büdös volt a szád, amikor szíttál. Kaptuk SMS-ben. Azt mondja, fiúk, milyen tanár az, aki a neveddel gúnyolódik? Egy piszok volt a kopaszlaja Fóton a hármas suliban. Kopaszlaja? A kopaszlaja, igen. Hát, azért vannak itt. Vannak itt sérelmek, egyébként. Futottatok össze azóta bárhol, bármilyen tanárotokkal? Igen, a középiskolás osztály főnökömmel él rendszeresen, ő szakmai tanár volt, de őt mondjuk kedvelem kivételesen, többiekkel nem. Nekünk nem volt például osztálytalálkozónk. Vagy csak engem nem hívtak meg, ahol igen. Lehet ez is vagy benne. Vagy nem volt semmilyen szintű összetartás, vagy a többiek között igen. Volt összetartás. Igen. És engem, én nem találkoztam nagyon senkivel. Rendszeresen vannak osztálytalálkozók, és valamikor meghívunk tanárt. De csak most a legutóbb például három is ott volt. Három is. Például ez a matek fizika tanár is? Nem, ő nem, őt nem hívja. Kedves Bőrferibá, esetleg ha az óra 30 percében nem politizált volna, hanem inkább próbál segíteni, nem utálom meg az egész matematikát. Kedves Julika néni, már nem haragszom, de a Petének azóta is fáj a heréje. Drága Borosné, tetszik emlékezni 1995-ben, amikor hatodikos voltam, és kaptam egy akkora pofont öntől, hogy a második emeleten kivittem az ablakot? Másodikon? Az tényleg azért volt, mert a kolléganőjének a frissen dajerolt hajára ráöntöttem az emeletről a vizet. Jó, mondjuk itt azért... Kérdezi Pifu. Kedves Dolly néni, köszönöm, hogy minden alkalommal, amikor megpillantottam azt a hátranyalt haját, a hideg futkosott a hátamon, hogy már megint azt az önelégült képét kell néznem az egész biológia órán, és harcolhattam a kettesért, mert a kézilabda sokkal jobban érdekelt, mint a maga tantárgya. Kedves Eta néni, 10 év elteltével tudom, hogy a kémia számomra nem a tananyag miatt volt büdös, hanem a kedves tanárnő nyílt gyomorszájából áradó szag miatt. Az első padsor egyetlen diákja, mert hogy ott ültem végig az órákat. Azt mondja, hogy kedves Marika néni, nem én loptam ki az ablakból a csavarokat, igazságtalanul popozott fel, és a hülye matakot még jobban megutáltam. Kaptuk ezt is SMS-ben. Kedves Imre bácsi, attól, hogy nyáron rövid nadrágot vettem föl, az még nem volt felhívás keringőre. Ne tessék combot simogatni! Kitti. Húha. Imre bácsi? Ugye? Nem mondtuk, hogy hol, nem mondtuk, hogy melyik iskolában. Imre bácsi? Ugye? Kis combsimogatás. Kis combsimogatás volt, mert felvett egy kis tollacskát. Kedves Csóti tanár úr, 20 év általánosban talán nem kellett volna addig a nyakozimunkat összecsimpenteni, amíg térre nem esünk. Máshogy is lehet fegyelmet az milyen, amikor itt megfogták a nyakadat? Tényleg. Nem mondom, hogy feltétlen rossz rendszer volt. Sőt, több joga volt a tanárnak, szerintem nagyobb fegyelem volt. Ma már rosszul nézel, berohan a szülő, nem? És azt mondja, az én gyerekemre ne nézzel rondán. Rend volt, fegyelem, csend volt. Úgy fostál a tanártól, mint az állat. Szerintem egyébként sokszor hatékonyabb rendszer volt. De hát nem biztos, hogy egészen. Meg milyen intelligens, érted? Nem gumipapucsal vagy klubbával verte a gyerekeket, hanem idegpontokat támadott. Jó. Igen. Csak azért néztem meg a Boszorkányvadász című filmet, hát a Súlyokné tanárnőt égetik meg benne. Gábor Kilisvörösvárról küldte nekünk. Na jó, hát éreztem, igen, sok mindenkiben van azért. Jó, nem tudjuk, hogy ezek most tényleg ezek a sérelmek, ezek mennyire nyomosokokra épülnek, meg mennyire hitelesek. Lehet, hogy a tanárnőnek vagy a tanárunknak volt igaza, akinek most üzentetek rajtunk keresztül, mi most beolvastuk ezeket. Igen. De már kiírni magadból szerintem az önmagában az. Egy megkönnyebbülés. Tehát ha nem is ér el a tanárig, de hogy őt leírhatták, most hány megkönnyebbült mosolygos ember utazik most valahova. Vagy hallgat most minket. Vagy megismeri a saját tanárát egyébként, igen. És nagyon sok jömény. Nagyon sok kedves Pali bácsi. Olyanok, amiket... Szóval, hogy vannak sérelmek. 8:30 úgy pontosan 1 perc el, nem sokára mutatjuk, hogy mi a beugró a hármasugrásra. Várunk friss közlekedési híreket, mi pedig jövünk a hírek után. Hölgyeim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 9 óra után vagyunk, 10 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Hűvös a reggel, hűvös lesz egész nap, egészen szombatig, aztán állítólag jön a jó idő, és újra 16-18 fok lesz. Hát ezt most még azért egy kicsit így kétkedve fogadtuk, de bízunk benne, hogy valóban így van. Úgyhogy ma mindenki
öltözöm fel jól, aki még nem indult el, mert az átlagnál is hűvösebb van. Egy fokot mértünk reggel, ma most már lehet, hogy van egy 4-5 fok, de nagyon ideg van, úgyhogy vigyázzatok, minek örülsz? Mindig, amikor látom ezt a kis csibészes, balázsos mosolyt, a kis arcod, akkor már tudom, hogy a következő megszólalás az jó lesz, ha megyek, megkipettlek. Megbalondult. Megőrült. Most mi van? Oda ment és megcsípte a balázs arcát. Oda ment és belecsípett az arcomba. Jött befelé és láttam, és jött el mellettem, amikor mindig egy picit fél, hogy belenyomok egyet a vállába, vagy valami kis súnyiság ezzel, és akkor mindig elmosolyodik. Nem, azon röhögtem, mikor jöttél, mert odaszóltál nekem, hogy ezt a dalt most ne húzzátok le. Igen, volt. Megint gondoltam, hogy Jánosban dolgozik a paranoia, nincs más, mint hogy a külvilágra hárítja, hogy elkésik a megszólásokról. És mondom, neked rám te szemét, nem én húzom el a dalt. Gaga most 3-4 vacsolt, csak mondom, megint mit csináltál? Itt ültél? Végighallgattad a híreket, elindult a Gaga, vártál egy percet, perc, jövök szembe a folyosón, és azt mondom, megyek csészét mosni. Hát mondom, az nagyon kell, az most 2 perc van a zenéből, az most rettenetesen fontos, hogy 6 csészét elmossál itt egyébként egy tegnap előttről. Egyensúlyozó művészé fogok válni, így visszafelé mindig így imbolygok, össze-vissza kacsázok, megpróbálok a lehető leggyorsabban a kezelvel egy pohár forró teával ideérni, úgyhogy nem öntöm le magamat, hogy másokat. De ha a híreknél kimenném, érte a reklámblokknál. Igen. Mert 55-kor indul a reklámblokk. Menj el ott. 8:55. Nem tudok. Miért nem? Nem tudom, mert van bennem egy blokk, egy lelki, egy gát. Végig akarod hallgatni, hogy mit ajánljunk? Nem tudom. Nem tudok elindulni akkor, amikor végem. Valamiért nem megy. Nézzél engem. Lerakom a füles, jön a hírek, teszem le, és megyek ki, elmondják a híreket, itt se vagyok, és akkor át jövök vissza, gyere utána, mint a kis kacsák, ahogy totyognak az anyjuk után. Mindig a cangokat, én hápogok előtt, hápap, látod, hol vagyok, jössz utána, visszaérsz a megszólalásra. Nincs vagy, gyere, kövess engem. Nem olyan rossz. Na, nézzük, mit írnak a hallgatóink. Azt mondja, hogy a 4-es út Nyíregyházáról kivezető részén Záhony felé a helységtábla után kamion orra az árokban. A szerelvény keresztben mindkét sávot elfoglalja, kerülni a patkán lehet, rendőr irányít. A mentés idejére teljes útzár lesz, ezt Joker küldte nekünk. Aztán szintén a 4-es úton Püspökladány felé trafi van. Püspökladánynál egészen pontosan a Debrecen felé haladókat méri. Zoli írta, köszönjük szépen. Árpád híd Pest felé brutális káosz, 4-es baleset a híd végén, óriási dugó, aki tud, meneküljön. Elesett. Szentendrei befelé a szokásosnál is rosszabb lépésben halad, ez már mindig így lesz, kérdezi Maki. Maki, a helyzet az, hogy igen, az Árpád hídi baleset miatt araszoltok a Szentendrein, 4-es koc van az Árpád hídon, úgyhogy ha te még valahol a Szentendrein állsz, Bogdáni út, Akvinkum, akkor nagyon messze vagy a célállomástól, hatalmas dugó van arrafelé. Személy is elküldte nekünk, köszönjük szépen. Igen, azt lehet, hogy érdemes elkerülni, de nem nagyon tudsz ott hova menni, esetleg visszafordulni és átmenni a Megyeri hídon, és akkor ott a Váci úton keresztül megoldható a dolog, ha még lehet. Ceglédbercelnél is van egy óriási baleset, a 4-sávos végén a 4-es úton, Andi küldte nekünk, valamint nem jár a 83-as troli, most láttam az első pótlóbuszt, üzente Laci. Köszönjük szépen. Madárhegynél mérnek a rendőrök, Budaörsön, hajrá Juli, jött már SMS-ben, mert hogy tudják, hogy jön a rovatod, ennyire helyesek. Hidegkúti út, Hüvösvölgyi út befelé egy kínszenvedés írta nekünk Wilson, és a Dózsa György Váci kereszteződésében nem megy a lámpa, itt pedig rendőr irányítja a forgalmat. Na, hát ennyi. Ennyi. Pont elég. Már a közlekedési hírből. Mert elég is volt egyébként, igen. Jani mindig megvárja katafa viccét. Lehet, hogy ez... ebbe is van valami. Lehet, hogy ez a megoldás egyébként, igen. Na, kedv van, megjött hozzánk Juli, hogy egy picit... hát hogy is mondja, ő segítsen nekünk, vagy mi segítsünk neki a női létben, a női univerzumban eligazodni, és megérteni, hogy ma napság, ez egy szóban, én nem baj, manapság, ma napság. A napszámosság, csak pont levegőt vettem, nyeltem egyet, nem baj, hát, tudjátok magamat, és ostorozom, ha kell, nincs ezzel baj. Tehát, hogy ma napság valahogy a férfiak bepillantást nyerhessenek abba, hogy egy nőnek mennyire bonyolultan kell élni az életét, ugye? Nőként, anyaként, szeretőként, feleségként, szakácsnőként, sokkal összetettebb egy női életfeladat szerintem, mint a férfiaké. Akkor ő vetkezik? Így van, ezt jó mondod. Juli jött el hozzánk már is. Julival mindig történik valami. Juliska! Ő a családanya, a feleség, a folyton agonizáló fiatal nő, aki nem megy el szó nélkül a hétköznapi élet dolgai mellett. Juli élete itt a Morning Show-ban. Juli, hello, jó reggel! Szia! Hello! Juli!
Finyú? Júli, igen. Valami kínai kungfu film. Júli. Mi újság, Júli? Új a hajad? Valami történt a hajaddal. Nem, a régi csak rövidebb. Valami történt. Hát én azt hittem, hogy ezt nem fogod kiszúrni. Mindent kiszúrok. Hajjal kapcsolatban. De ezt kérdezd meg az Annát. Anna mit szúrtál ki? Az új a haja az Annának, észreveszem. Tehát ha festetted, levágattad, valami történt. Vettán. Valamit mit csináltál? Levágattad? Levágattam, igen. Hát múltkor már sehogy nem nézett ki. Most se. Hát nem. De most egy kicsivel rövid. Jobb ez a rövid. Olyan rendezettebbnek. Rendezettebb, így van. Úgyhogy elmentem. Anyukás, erősen. Anyukás. Anyukás. Olyan kis odonát. Olyan kicsi, igen, ondolát, be van rakva egy picit, nem? Hát eleve göndör, nehéz vele mit csinálni, gondolom, nem? Hát igen, meg hát az a baj, hogy itt alul ezek a tincsek, itt valahogy kihagyott a genetika, ez tök egyenes, felül meg göndör, úgyhogy nem lehet sehogy levágni, úgyhogy jól nézzen ki. Tehát, a gyerekem ilyen napot rajzol, ahogy most te kinézel. Milyen napot rajzol? Tehát nála ilyen kicsi sugarai vannak a napnak, nagyon mosolyog, és ilyen nagyon kerek. Tehát, hogy ilyen napot rajzol. Hát, hideg van kint? Hideg van kint, igen, de kocsival jöttem meg. Megint úgy, hogy most annyira nem éreztem, viszont reggel, amíg kiértünk az autóig, azért rendesen befagyott, aminek be kell fagynia. Jól vezet egyébként? Én szerintem most már egészen jól, bár emelkedő közelében nem nagyon kerüljek, tehát emelkedő nem. Az nem. Nehéz az emelkedő, igen. Figyelj, hát most mit csináljak? De megállsz az emelkedő, olyan sem tud elindulni fölfelé? Hát az a baj? Az a baj, tehát hogy mindig veszek, hagyok jó nagy rést a két autó között, és hogyha mondjuk valamiért fékezni kell, akkor nekem elkezd csurogni a hátam között. Úgy hívják, nem rés. Nem, követési távolságot hagyok, jó rendben, de abban a pillanatban, ahogy, tehát én például Budára nem nagyon megyek, mert tudom, hogy ott fölfelé kell. Hát akkor ebből egyszer csináljunk külön témát, mert tudom, hogy nem ezzel készültél, vagy nem ez a mai témát, de azért ez a női vezetés, férfi vezetés, hát ez egy külön téma lehet egyszer, hogy mi az, ami nektek női szemmel egyébként nehéz a mi vezetésünkben, mert mi szegényeket állandóan bántunk, hogy így a nők, úgy a nők, közben vannak tök jó női vezetők, de hogy nőként egyébként ti mit éltek át, amikor három pali állott körülötted, és dudál, és nyomja, te meg ott próbálsz, nem tudom, kanyarodni, azért az egy egyszerű élethelyzet. Igen, most már egyenes úton én is nagyszájú vagyok, megyek, előzök, és ha nőt látok, akkor azt mondja, igen, női vezető, és bevágok elé. Felfelé mit tett az a kézifék, csúszhatott kuplunk, nagyobb gáz, nem megy. Nekem mindig lefullad. És ha a kopaszigát ne leteszed az autót, onnan megmentek tömegközlekedés? Ahogy ne sétálunk. Vagy illetve el se indulunk tulajdonképpen, ha Duda, Buda, ha Budára, akkor azt hagyjuk. Kiszeli múzeum, tedd le a hegy alján, menjünk földgyalog, engedd el. Hát rémálomba illő jelenet volt, van egy felüljáró a keleti pályaudvarnál, és nagy dugó volt. És hagytam jó nagy követési távolságot, gondoltam, hogy mindenki előre megy, és akkor én majd nekifutásból fölmegyek. Hát, de megállt pont a legmeregedett részem. És srácok, még akkor friss jogsít voltam, behúztam a izét. Itt csak hagyjál a te követési távolságot, ha te nem tudsz jól elindulni a lejtőn, azért, hogy a hátad mögött lévő mennyivel áll meg? Integetni kell, hogy állj meg, mert négy méter fogok visszagurulni. És a mögöttem lévő megszavazta nekem azt a bizalmat, hogy én majd el fogok tudni indulni. De meg kellett állni középen, tudtam, hogy ha behúzom a kéziféket, akkor innen soha nem fogunk elindulni. Pedig azon múlik, hogy berakod egyesbe, behúzod a kéziféket, az indulástál már nem nyúlsz a váltóhoz, hanem a gáz, kuplung és kézifék fejben ezzel a hármassal. Fejben tudom. De egy sose, nagyobb gázfröccsel csúsztatott kuplunggal indulsz el, nem megy? Azt, nem, hogy benyomom a féket padlóig. Az nem jó. És amikor van a lehetőség, lehet indulni, akkor egy padlógázzal megindulok. Az nem jó. Sikorognak a kerekek. Ott megtart a kézifék, ott már nem szabadna fékezned, mert az már egy plusz lábhasználat. Nem húzom be a kéziféket. Be se húzom. Nem, azt nem szabad. Hát pedig az lenne a jó, hogy nem a féket nyomod, hanem kézifék, és úgy indulsz el. Nem húzom be a kéziféket, nyomom a féket, és amikor ideje van, akkor adok egy kövér gázt, és elindulunk, és a gyerekek így csinálnak, hát hogy juhu! És mindenki boldog. Úgyhogy így aztán teljesen jó. Mondom, egyszer így ezen a felüljáron meg kellett, hogy álljak, srácok, nekem a hátam közepén csorgott a víz. És akkor megvártam, hogy megint legyen egy jó nagy hely előttem, kicsit hátra gurultam, és akkor nyomtam egy jó nagy kövérgázt a gyerekek. Nagyon örültek. De jó, és szempont akkor egy a család kirándulásainál, meg az utazásoknál? Hogyne? Olyankor a Miró vezet. Gyöngyös, az már egy igen. Mátra, Jézus, a barát Sasvár. Üdvösvegyi útra például csak hétvégén vagyok hajlandó fölmenni, mert akkor tudom, hogy általában nincsen dugó. Én megtanítom neked egy óra alatt. Itt maradok egyszer veled, elmegyünk, és úgy megtanítom neked, mint a húzat. Nem volt jó az oktatód, tessék? Hát fölmentek a veszélyes budai jegyekbe. Átmegyünk Budára, én itt tök jól is vennem. Szerintem nagyon hamar elveszítened a türelmedet. Egyszer kell elkapnod a jó technikát, ezt megtanítom neked egy óra alatt. Nem mindegy, hogy hogy tanultad meg. Gyere ki hozzánk, Balcsi Zsilinszki útra. Béketér, óriás emelkedő. Ott van egy kis domb, majd arra felmászol. Komolyan szívesen megtanítom neked. Na jó, egyszer ebből csinálunk egy témát, mert ez is érdekes, hogy ti nők tényleg mit láttok, vagy mit tapasztaltok ebből. Igen? Egyetlen gondolat erejéig, mert ez most már egy másik téma, most nyihoghatnánk, vagy akármi, de... Figyelj, minden van, gyors vagyok, a villám. Szoktátok figyelni a gyerekeket játék közben? Lesni? Nagyon sokat.
Képzeljétek el, hogy adtam a lányomnak egy telefont, mert hogy nagyon szereti a telefonokat, mindig saját telefonra vágyik, meg ezt kéri, és találtam egy régi telefonomat, odaadtam neki azzal, hogy na tessék, ezzel lehet játszani. És úgy képzeljétek el, hogy tennep döbbentem, figyeltem, másfél órán keresztül járkált föl alá. Anya, el kell, hogy engedj a partiba, én már nagylány vagyok, én már el kell, hogy engedj ilyen szövegekkel. De mondta a telefonban, mintha beszélne valakivel? Igen, valakivel beszélgetne. Mintha az anya, mintha veled beszélne. Igen, leteszi, akkor SMS-t ír, leteszi, elküldi, és képzeljétek el, azt láttam, hogy felemeli a telefont és szelfizik. Pedig én ilyet soha az büdös életben nem csináltam még. És sőt, utána arról beszélt, hogy anya, iszonyatosan sokan lájkolják a képemet, mondja ezt a 7 éves lányom, olyat én még soha nem mondtam neki, hogy lájkoljuk, sőt meg is kérdezte, hogy mit jelent egyébként az, hogy lájkolják a képemet. Hány éves? 7? 7 éves. Jézusom. És így nagyon, fú. Tincs meg neki az éjjel-nappal Budapesten. Nincs ez, de mindig felveszem. Ez nem baj, de ez egy nem baj, hát szerintem tök ciki. Nem. Szerepet játszik. Dehogy. Szerepet játszik, de ez az, hogy ezt tőlünk nem látja. Tehát én magamról soha szelfit, ne hülyeskedj, mindenképpen akkor az orrom. De Juli, ez nem baj, ez már az ő nyelvük. Tehát ez egy digitalizált srácok, fiúk, lányok lesznek, ez nem baj. Tehát ez vagy elutasítod, és nem haladsz vele, és leköröznek, vagy beépíted, integrálod, elmagyarázod neki, és megtanítod jól használni, megállítani a fejlődést, nem fogod tudni lassítani, csak kicsit, akkor nem 7 évesen tudja, 10 évesen, inkább engedd be, tanítsd meg, készítsd fel, hogy ez mi, mondd el neki a jó és a rossz oldalát, mint hogy azt, hogy jaj, ne, ez olyan szörnyű. Hát ebben a világban élünk, mindenki szelfizik, telefont használ, nyomkodja, tehát hogy ebbe már a saját gyerekeinket bele kell integrálni, egyébként ők fognak minket, és mi meg állunk hülyén, és elmegy mellettünk meg a világ. Játék, eljátsza, persze, mert hogy látja egyébként mindenhonnan, meg tök érdekes volt, mondta, hogy anya, az interneten azt írják, hogy cuki vagyok, szerinted is cuki vagyok? És már kaptam egy csomó lájkot, tehát hogy így nagyon fura, hogy ezt ő hallja, is ezt valószínűleg ott hozza ott, tehát a suliból. Aha, valahonnan hozza, hát mert onnan, hogy ott nem szoktunk ilyesmikről beszélgetni, hogy hány lájkot kapott, mert én is használom a Facebookot, de ezeket így nem, hogy is mondjam, nem mérem. Ő elsős most? Elsős, igen. Hozza. Hát van ott már, van egy-két gyereknek valószínű telefonja, Facebookoznak, keresik egymást, lehet, hogy van egy-két szülő, ahol ezt engedik. Van már a gyereknek 7-8 évesen közösségi oldala, ami egyébként szerintem nem jó, tehát nem így értem azt, hogy integrálni, hogy persze csinálunk neked egy közösségi oldalt. De hát ez eljár. Hát sokkal... És milyen érdekes, hogy te félsz tőle, látod? Hogy itt is mi van, hogy a szülő retten meg a dologtól. Tehát a Juli van egy kicsit. Figyelj, sok veszély leselkedik rájuk. Te is, neked kell megismerned. Nem, egyébként én állandóan erősítem mind a két gyerekben minden pozitív tulajdonságukat felkiáltó jellel kiemelem. És attól félek, hogy a Lidinek, vagy a fiamnak egy idő után az, hogy mit kap vissza az internetről, mit kap vissza a Facebookról, milyen visszajelzéseket kap, fontosabb lesz, mint az, amit én otthon. Van benne valami. Ez egy jogos félelem, mert van benne valami. Az, hogy most 7 évesen azt mondja, hogy anya, egy csomó lájkot kaptam, mi az, de egyébként azt se tudja, hogy mi az, hogy lájk, csak azt látja, hogy ezek az emberek töltik fel a képeket, de azt nem tudja, hogy mit jelent, hogy föltöltik. De hogy így van, tök jó, amit mondasz. A te feladatod szerintem a valós önértékelés megadása, hogy aztán ez ne bizonytalanítsa el. De valószínűleg a személyiségének egy pici vagy nagyobb részét ebből fogja összetenni, hiszen nekik ez a nyelvük, és így kommunikálnak, hogy feltölt majd egy képet, és ha nem lájkolják elegen, kicsit morci lesz, hogy föltölt egy buliról egy fotót. Az a nagyobb baj, ha személyiséged nagyobb részét majd ebből teszi össze, és nem abból, amit otthonról hoz. Tehát neked tényleg az a feladatod, hogy megerősítsd, és valós önképet adjál nekik. Kevésbé fogja őket például a Facebook vagy a hasonló környezet elbizonytalanítani, szerintem. De félni ettől nem kell, csak felkészíteni erre. Igen. Vagy hogy mennyire valós vagy nem valós az a dolog, ami ott történik. De akadályozni úgyse fogjuk tudni, ha nem most ez Sofia 10 évesen lesz. Ott alszik egy barátnőnél, látja, megcsinálja, előbb-utóbb telefont adsz a kezébe. Ma már olyan telefon nehéz adni, mert nincs internet, meg tudod oldani, de hát. Szóval igen, érdekes. Csak ezek a saját oldalak, ezzel még bőven ráérsz. Mi hosszú évekig tiltottuk, és nem engedtük, hogy legyenek is saját oldalak. Hogy tiltottátok? Hát úgy, hogy hát azért... De mi is ellenőriztétek, hogy fent van-e? Igen. Ne legyen saját a gyereknek saját Facebook, hogy teljesen felesleges. Most is olyan van neki, tehát saját oldala, névvel, fotóval, stb. Nincsen. Aha. De mi ugye elég őszinték vagyunk egymással, hogy el is mondja a gyerek, de megmondtuk neki, hogy ez miért nem jó. És megértette. Nem örült neki annyira, mert hát egy csomó osztálytársnak már volt, meg van is, meg a többi, de hogy így nem kell. Ezek felesleges dolgok még. De egyébként miért nem kell? Tehát azt nem értem, hogy szóval valahol ugye mindig azt mondják, hogy ha az, aki
Szóval szerintem a Facebook egyébként nem egy akkora mumus, hogyha kiteszek egy képet, és azt a szülőkön kívül még egyébként egy csomó más ember kedveli, akkor hogy is mondjam, azok ilyen önbizalom. Például azért, mert ezek a lájkok, ezek ilyen önállító dolgok, ez igaz értéket nem takar. Tehát hogy az, hogy most a kicsit olyan az egész, hogy te lájkolod az én képemet, én lájkolom a te képedet. Igazából tartalom, érték nincsen benne, nem jelent semmit, és ők mégis az ilyen értéktelen visszajelzésekre építik fel a saját kis életüket. És akkor fölrak egy képet, oké, ez most működött. Oké, hát ez most nem működött. Ugyanezt csinálják a felnőttek is. Ezt a felnőttek ugyanígy élnek. Fölteszed egy képet, ott ez a közösség, jelen szomorú, hogyha nem lájkolják, hát hány sztár, celeb, hát folyamatosan ugye, ott él, és azt nézi, és mindene a saját Facebook oldala, és totális hamis önértékelésekre alapozva lájkolták 600-an a képét, és örül, mert azt érzi, hogy van 600 barátja, akik nyilván virtuális barátok, és valódi érzelmeket nem tanul meg átadni, nem is vesz át a gyerek. Ezért nincs ezzel baj, a nagyobb baj az, hogy sérülhet is azért. Tehát, hogy a Facebook és ezen közösségi oldalak még nagyobb hibája, hogy közben olyan szintű nyomot tud hagyni a gyerekekben, ugyanis arctalanul tudják egymást bántani, és ez az igazán veszélyes, hogy régen nekünk oda kellett menni a másikhoz, és azt kellett mondani, hogy csúnya vagy, ronda és kövér. Ami azért nem volt egy könnyű élethelyzet, mert ott szembe tudsz állni, meg tudod magad védeni, tudsz védekezni. A Facebook legnagyobb hátránya és legnagyobb veszélye szerintem az pont ez, hogy olyan szintű bántást tudsz összeszedni azért, arctalan, mert kiraksz egy képet. Emberektől. Tehát könnyebben rúgnak bele a gyerekek is úgy a gyerekbe, hogy arctalanul dagadt vagy, ronda vagy, kövér vagy. Hány öngyilkosság van a Facebook miatt? Hány tinédzser teszi ebből össze az önértékelését és ugrik rá bizonyos hidakról, megveti magát volna talán, mert őt bántották a Facebookon. Tehát ad ugyanakkor a gyerekek kezébe egy olyan felületet, ami még gonoszabbá teheti őket, na ez ellen kell felvértezni. És ezt kell neki megtanítani, hogy használja, legyen ügyes, de ne ebből tegye össze az önértékelését. Sok gonosz gyerek van, és könnyebben bántod meg te is a másikat, mikor alá kell kommentelni valamit, egy cikk alá, vagy egy celeb alá, és írsz olyat, amit egyébként nem mersz neki elmondani a szemébe. Tehát a Facebooknak ez a legnagyobb hátrány, hogy arctalanul írod meg, hogy dögölj meg, kövér vagy, dagat vagy, ronda vagy, utállag, milyen a sminked, nem tudom. És nagyon sok sérülés szednek, ezért erre készítsd inkább. Tiltani nem tudod. És egy nagyon durva virtuális drog, tehát annyira rá lehet csúszni, hogy reggeltől esik más semmi sem fogja érdekelni. Hogy más mit csinált? Ez az életet, hogy azt tud, hogy más mit csinált, és közben nem nézed a sajátodat, vagy nem éled a sajátodat. Igen, meg hogyha kislány milyen fotót tesz föl, tudod, szóval, hogy hát vigyázni kell. Igen. A váltsunk témát. Jó, várja, oké. Sok kicsit van, ezt is szeretem, próbálom tartani a lépést, igen. Külön órákkal, hogy álltok? Járok sokat. Igen, tudom. Hogy megy az origami? Előre a matekorepetálás, kicsit elmaradozik. Nálunk csak sport van. Csak sport. De ez csak nem külön óra, olyan hülyeség, ők akarják. Kézilabdázni jár a Panyessoma, meg tornára. De ők akarják, hogy majd menjenek. Nálatok foci. Ott foci Janik? Van. Sok minden van. Matek és angol. És a gyereknek, Jani? A gyereknek semmi. Majd ha megkeresi rá a pénzt. Nem tudom követni az akciókat a Pennyben. Nekünk Ovicsnek még picit más. Tehát Ovi judo, Ovi foci, az még tök jó. De az Oviban állunk is, ami pluszba jársz. Hát a pluszba jár, ő 5-től 6-ig vagy 4-től 5-ig jár még focizni, judóra jár, van Ovi angol pluszban, nem jár. Hát az Oviban nő még ezt kielégítjük, tehát nem kell plusz. Iskolai előkészítőre erre egy héten egyszer. Jó, hát ezt pontosan tudjátok egyébként, mert sokszor idézett Vekkerdit, hogy Vekkerdi szerint az óvodában nem lenne szabad külön órákra vinni a gyerekeket, még sportra sem. Sőt, egészen ő azt mondja, hogy harmadikos korig, általános iskolás korig nem kellene a külön óra, mert hogy tulajdonképpen addigra érnek be, addigra válnak iskolai éretté a gyerekek. És őszintén szóval jó, én is szentségtörő vagyok, mert óvodában vittem a gyerekeket úszni, de most, hogy elkezdték az iskolát, pontosabban a Lidi kezdte, a Milán már másodikos. A Lidi az egy végletekig terhelhető kis csaj, elképesztő energiakapacitása van vele, nincsen gond, tudtuk, hogy az iskola után is kell neki valami elfoglaltság, mert különben az jár egész nap a gyerek. Tehát le kell vezetni. Igen. Így van, meg viszont a Milán... bulik, ugye a sok Facebook-lás, lájkolás, SMS-ezni. Így van, szelfizés. A Milánnál viszont én gondba vagyok, és ti mit tennétek a helyemben. Na. A Mimi egy viszonylag fáradékony gyerek. Ő most másodikos, de én még mindig úgy érzem, hogy nem. Még mindig nem iskolai érett. Elég szétszórt... Ő a Milán most? Igen, Milán. Uh-huh. Elég szétszórt kisfiú. Iskola után én már azt érzem, hogy haza kell vinni, egy kicsit le kell rakni, hogy lenyugodjon, kisimuljanak körülötte a dolgok. Külön órákra se szívesen járna, azt veszem rajta észre, mert hogy egyszerűen nyűgös lesz a gyerek délután. Okay, de várjának, hazamegyünk, és a gyerek egy picit teng-leng, majd azt mondja, hogy anya, játszatok a számítógéppel? Nem. Függő.
Jó, akkor nem játszok a számítógéppel, akkor hagyd nézzem a tévét. Hát minél jó, nézd egy kicsit a tévét. Akkor unatkozom. Tehát, hogy azt látom rajta, hogy... Na várj, de mi a valós probléma? Tehát a valós probléma az, hogy elmaradás van az iskolában, de nem akar délután tanulni, hogy figyelemzavaros, nem tudod leültetni, még feladatokat megoldani, mert tévét néz, vagy sokat nézi a tévét, és le akarod arról hozni, hogy inkább sportoljon. Tehát mi a baj? Nem értem. Az a probléma, igen? Hogy arra, hogy elvigyem mondjuk egy külön sportra, aha, tehát hogy délután programokat csináljak neki, azt veszem észre, hogy a gyerek fáradékony, de ugyanakkor otthon se találja meg a számítását. Ez egy motivációs hiány. De milyen motivációs hiány? Az, hogy nem érdekli a gyereket semmi ebben a pillanatban, nem tudtátok felkelteni az érdeklődését semmi iránt. Arra van energiája, hogy leüljön a számítógépbe le, és mondjuk játszom vele? Vagy arra van, hogy tévét nézzem, mert ő nem lefeküdni akar, és nem pihenni akar, mert hogy fáradt, hanem olyan dolgokkal akar foglalkozni, amikhez gyakorlatilag nem kell energiákat mozgosítania. Okay. És ezek szellemi energiák, nem fizikai. Akkor szerinted vigyem el a gyereket sportolni? Így van. Jár. Azokon a napokon, egyszer, hétfőn szerdán. Iskolában? Igen. Tehát még benne a suliban? Még benne a suliban. Szereti? Szereti, egyébként tök jól el van. Az a bajom, hogy onnantól kezdve attól félek, hogy beviszem mondjuk egy egyesületbe, amiről már veled is beszélgettünk, hogy hogyan lehet egy gyereknek fenntartani az érdeklődését mondjuk egy külön óra vagy egy sport iránt, hogy meg kell találni azt, hogy ez izgalmas és kihívás legyen neki. A Milán például atlétizál, és attól félek, ha elviszem egy egyesületbe, ott elkezdődik az, hogy fúsdakört, és a második hónap után elmegy az egésztől a kedve. Valami játékosabbat kell találni, de nem feltétlenül sportban kell gondolkodni szerintem. Lehet ez valamilyen szellemi tevékenység is. Tehát nem mozgásban kell alapvetően. Hát van ott azért. Hát van én úgy tudom, hogy ennek a korosztálynak leginkább, igen, a mozgás hiányzik az életében. Én szerintem a szellemi teljesítményt megadja az iskola. Szerintem ami ilyen korban gondolkodni kell, az inkább a mozgás. Tehát amire az agyuknak szükség van, az az oxigén. Hogy felvegye azt, amit napközben tanul, hogy megértse, hogy tudjon memorizálni. Tehát amire neked ebben a korban még törekedni kell, az nem plusz szellemi terhelés, mert kizsákmányokkal jelk őket az iskolába, bőven nem tudom milyen suliba járni, nyilván suli függő is. Tehát valami olyan aktivitás, és ebben a Janinak tök igaza van, amit szívesen csinál, ami motiválja, ami építi a személyiségét, és igen, akkor el kell vinni. Tehát én is megszenvedtem, megfogom szerintem, de igen, akkor elviszed ide, megmutatod, nem tetszik, elmész tovább. Az se jó, hogy a gyerek mindenre azt mondja, hogy nem tetszik, és te a végletekig hagyod, hogy semmit ne válasszon. Tehát előbb-utóbb szerintem a középutat kell, és azt kell mondani, hogy oké, az elején szeretted, nem hagyom, hogy abba hagyd, mert abba hagyban legalább akkora tanulás van, mint az, hogy valami belekényszerített. Tehát igen, találjon egyet, és azt utána végig csináltatod vele, és ha abba akarja hagyni, se engeded. Mert utána átlendül egy holtponton, és előbb-utóbb utána belejön. De ez a nem csinálom tovább, nincs erőm, ettől lefejlődik a személyisége. A tévé a gyógyírá, azt szerintem az marha nagy hiba. Csak visszatérve egy mondat, ez az abbahagyás, az olimpiai bajnokok között volt egy ilyen felmérés. Az olimpiai bajnokok, a világ olimpiai bajnokainak 60%-a abba akarta hagyni a sportot, hogyne? És soha nem lett volna vele. Tehát ezt nyomnod kell. De az, hogy te például a számítógépet és a tévét ilyen formátumban engedett, hogy az a mindigi menekülő útvonal, az a legrosszabb. Tudod, mi a jó? Ha néha megengeded, néha nem, azt a gyerek nem érti. Tehát a jó, ha adsz egy szabályrendszert, és azt mondod neki például, hogy hétvégén nézhet tévét. Akkor a gyerek azonnal tudja, mihez viszonyítani. Ha azt mondod neki, sok édességet eszik, akkor azt mondod, hogy hétköznap nincs édesség, hétvégén van. Már van egy keret, amit a gyerek is megért. Ha olyan hangulatod vagy, engedett tévézni, most kicsit dühös, hogy azt mondod, ne tévézz, csinálj inkább más, akkor a gyerek nem látja a következetességet. Állíts fel egy szabályrendszert, amihez a gyerek tud alkalmazkodni, és mondd azt neki, hogy figyelj, hétköznap van, nincs tévé, két hétig lázadni fog, megérti. Hétvégén tévészhet, hétvégén kitévézi magát, már nem fog neki annyira hiányozni, de tudod motiválni, hogy hétköznap egyébként valami mást kell csinálni. Tehát szerintem a tévé, abban igazán van Anninak, meg a számítógép, az mind-mind pótcselekvés, viszont brutális függőség, és előbb-utóbb nem fogod tudni kimozdítani, mert annyira függő lesz a gyerek, hogy nem fogja érdekelni a sport, mert az a képi világ, az a mese, az a film, elvisz mindent. Állandóan elvisz mindent. Tehát egyértelmű szabályrendszer, minimalizálni laptop, tévé, én nagyon tévé és laptop ellenes vagyok, tehát nálunk nagyon kevés van, úgy alszik el a gyerek, néz egy mesét, utána mesélünk neki, de hétköznap nincs laptop, nincs telefon, semmi, mert rákattannak, iszonyatosan addiktív. Csak hétvégére tolod, ott megengeded neki, viszont cserébe elvársz dolgokat, hogy hétköznap csinálja meg. És a gyereket motiválod, szabályrendszerbe teszed, de egyben tudja ő is, hogy ha ezt megcsinálja, akkor megvan a jutalom. Neki is van érdeke valamiért megcsinálni. Ne a pusztatítás legyen, hanem állítsd választót elő, mondd azt neki, hogy nem tévészhetsz, nem számítógéphez, de helyette választhatsz valami mást. Van. Nem veszem el tőled, hétvégén megkapod, ez az új szabály, viszont hétköznap akkor elmegyünk, elviszed úszni. Nyilván tudod, hogy mihez van affinitás, ami az, ami érdeklődik, meg kell találni, abban lehet valami. Hát még nem Budára. Például az neked is tanulás. Elhozod, amíg megtanítál a kézifékkel elindulni, beültetjük a hátsülésre, röhög egyet, és lehet, hogy autóversenyezni akar utána. Tehát igen, nekünk szülőknek az a dolgunk, hogy
megtaláljuk a gyerek azon képességét, amiben ő jól érzi magát. Minden gyerekben benne van, csak ki kell hozni, meg kell hát találni. Igen, ez nekem is nagy parám, hogy vajon megtalálom-e azt, amit a Benni legjobban akar. Egyébként fontos ez is, ugye, hogy vannak gyerekek, akik egész egyszerűen kitűnnek a tehetségükkel. Ott nyilván az a dolgot, hogy támogasd ezt a tehetséget. Azok olyan szerencsés szülők, akik már 6 évesen a gyerek brutálja egy sportban, megtalálta és csinálja, és tényleg tehetséges. Van ilyen szerencsés, hát van, akinek ezt keresni vagy kutatni de kell. De nálunk például szerintem mind a két gyermekem, bár természetesen ők a legtökéletesebbek, de hogy nincsen valami olyan dolog, amire így azt mondanám, hogy azt a őna ez az de ez nem baj. Sírre kell tennem. És amit mondtál, hogy akkor viszont mondjam neki azt, hogy ezt végig kell csinálni. Miért erőszakoljak rá valami olyan? Nem azt mondom, hogyha valamiben megtalálja az érdeklődését, elkezd focizni, de 2 hét múlva abba akarja hagyni, na azt nem szabad de hagyni. Valamiben belenyomni, ami nem érdekli. Tessék? De akkor ezek szerint ez nem az érdeklődése. Ez egy jó kérdés, hogy meddig hagyod a gyereket, hogy minden iránt érdeklődjön, és hol van az, ahol beleáz, és azt mondta, hogy már pedig erre járni kell. Szerintem valamiféle szülői szigor itt is kell. Nekem például Benni nagyon élvezette focizni, tegnap kitalálta, hogy soha többet nem megy. És utáltam magam, de azt mondtam, hogy de most én leviszlek, és fél óra után a gyerek vidáman rohangál, de ha hagyom, hogy ne menjen, akkor azzal arra sarkalom, hogy az élet olyan, hogy előbb-utóbb bármire, ha nincs kedvem, nem csinálom meg. Ez felnőtt korban nagyon sok kudarcot fog okozni. Ha viszont beleállítod és kicsit finoman belenyomkodod a fejét, akkor adsz később egy olyan őrtértékelés, és ez is után átbeszéltük, hogy látod, milyen jó, hogy elmentél, látod, hány gólt lőttél, látod, milyen jó, hogy nem adtad föl, és beleálltál. És a gyereken láttam, hogy érti, hogy mi a különbség 6 évesen nem elmenni valóba és föladni, vagy nincs kedvem, de elmegyek, belállok, viszont utána tök jól esik hazamenni, hogy elmentem. Tehát ebben a korban ezt már nagyon el kell kezdeni. Presszionálni és megtanítani a két út között, ha választ, annak milyen eshetőségei vannak később. És ezt ők értik egyébként. Hát éppenséggel az óvodópedagógusok azt mondják, hogy ebben az életkorban, mikor a Benni van például, hogy ilyenkor még abszolút szalmalánk típusúak, és hagyni kell, hogy egy kicsit sodródjanak. Persze, ha most tízszer elmondja, nem fogom sírva edzésre vinni. Persze. Egy idő után a gyereket állandóan, hogy is mondjam, presszionálni fogod, ő behúzza fülét farkát, mert tudja, hogy mit vársz tőle, lesz benne egy görcs, lesz benne egy kényszer. Tehát ez egy nagy melő a szülői lét, hogy honnan válik erőltetetté, honnan erőltetett, honnan van fizikai kényszer, honnan teszed tönkre lelkileg. Ez egy baromi nehéz dolog, ugyanúgy tanulsz a gyerekkel együtt. Ő néz rá, te nézel rá az óvodába, és gondolkozol, hogy most jó szülő vagyok, hogy elviszem, vagy hagyjam, hogy menjen haza, és még otthon rohangáljon. Hát ezek rohadt nehéz kérdések, és naponta szembesülsz 6 ilyennel. De hát valamit látod kell benne, tehát valahova el kell vinni előbb-utóbb. Szerintem. Mozogjon, anyja, menje vele, vidd el, bringázz vele, fuss vele, vidd ki a margit. Csináld együtt. Így van. Figyeljetek, ne gondoljátok, hogy én hazazavarom a gyereket, vagy csak homozajtok. Tök jó szülő vagy, csak vannak kérdései, de mindenkiben vannak ilyen dilemmák szerintem. Nem, azt nem értem, vagy egyelőre azt nem érzem, hogy nagyon rá kellene bármi olyasmit erőltetnem, amit egyébként magától nem szívesen csinálna, úgyhogy ezért vagyok most egy picit gondban. Nem kell erőltetni, de nagyon vigyázz, hogy a nem rá erőltetett időben tartalmas alternatívát adjál, és ne hagyd, hogy a tévé és a laptop előtt üljön, mert nem rá fog kattani, és nem azt tudod leszedni később. De... Tehát azt nagyon minimalizálni kell szerintem. Jó, és még mindig ott van az állami gondozás. Lentlakásos egyhetes. Én imádom, hogy ezeket te így hangosan gondolkozol, és ezeket behozod, mert szerintem minden szülő dilemmája ez, hogy bennem van a hiba, hogy nem találtam, a gyerekben van, hova vigyem, mit csináljak vele, jaj, de jó lenne, ha valamiben már tehetséges igen. lenne, vagy már valamit találnék neki, nem vagy lemaradva semmiről, ez 15-10 év múlva sokkal jobb probléma lesz. 6-7 évesen ez még semmi, semmiről nem késtél le. Szerintem. Már 8. Jó, rohan az jó. Akkor igen. Jó, Gyuli, te izgalmas ez. Igen. Köszi, hogy elmondtad. Egy hét múlva puszi neked. Játszunk, hármas ugrást. Segítettünk, nem? Szerintem rendbe állítottuk, Júli. Kicsit ment. Sír ugyan kint, de... Nem, szerintem. Sem értem. Én szeretem, hogy ezeket így behozzam. És van már is a játékosunk. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, Niki, jó reggel! Sziasztok, jó reggel! Szia! De kis virába hangod, jó van. Hello! Honnan hívtál minket, Niki? Budapestről. Mit csinálsz, mivel foglalkozol? Hát a mobilszolgáltatánál dolgozom adminisztrátorként. Vegyük csak le a zenét kicsit. Megyük csak le. Mobil szolgált, milyen jó hangja van, nem? Kellemes. Ez egy bírom egy nőnek jó hangja van. Az szexi tud lenni. Mondd azt, hogy hello fiúk. Hello fiúk. Na, kezdődhet a játék. Most mondd azt, hogy mesék felnőttek meg. Hogy miért mindig ide lyukatunk ki 10 másodpercekben? Na, majd te miért halkítottad lezen? Na, figyelj, Niki. Mehetünk? Mehetünk. Van, aki segít, vagy egyedül játszol? Van, öten vagyunk. Öt csaj? Nem, vegyesen vagyunk. 2 csaj, 3 fiú. És mindenki ott annál a mobil szolgáltatónál dolgozik.
Igen. De ilyen hangon mi nem az ügyfélszolgálatom vagy? Hát, nem tudom. Nem? Hát, leblokkoltam kicsit. Csomószor belefutok ilyen unott hangúr, kicsit rossz kedvű. Utálom, hogy felhívtál, hát, de megpróbálok segíteni. Hát egy idő után belefásulnak. Igen? Ez idő után mindenkinek unott hangja lesz, nem? De sose fásulnak. Néha telefonon keresztül intézem az ilyen banki átutalásaimat, hát azt az undort, mondjuk nyilván látszik már a monitor, hogy kihívja őket. Tehát ebben van egy ilyen, hogy te vett fel a telefon, már megint itt van, úristen, utal az elműnek, nem akarok vele beszélni, de néha olyan undor, nem tudom, csak én kapom el. Na mindegy, mehetünk? Mehetünk. Így szól az első kérdés. Nyakbalkasztóért. Melyik kontinens füves pusztáit nevezik Pampának? Dél-Amerika. Úgy is van. Niki, hát... Egyedül? Nem, segítséget kaptam. Ne csináld, hát azt hittem ezt a voltát. Nincs szexibb egy okos nőnél. Menjünk tovább? Igen. Így szól a második kérdés. Milyen színű kereszt látható az Országos Mentőszolgálat címerében? Ne kapkodjatok, ne siessetek. Az Országos Mentőszolgálat címerében. Milyen színű? Kék. Jól van, az utolsó utáni pillanatban. Nagy jó indulattal. Utolsó utáni pillanat. Mi legyen a harmadik kérdéssel? Morning Show-s óra a tét, dedikált. Azt lehet tudni, hogy milyen témakörben van? Hát ezt nem tudom megmondani. Nem. Jó, mindegy, menjünk tovább, mert az filmes, kicsit. Az jó. A filmes az jó. A filmes az jó. Hajtasz az órára? A bögrére. Az nincs ebben az ajándékcsomagban, csak mondom. Nincs. Nincs. Akkor álljunk meg. Mindegy, akkor legyen az óra. Hagyjuk a francba. A hármasugrásban morning show-s óra van, ez a kicsit konzertoboz, baromi jól néz ki, kihajtod, lerakod az asztalodra. Jó, menjen a harmadik, nagyon bólogatnak. Így szól a harmadik kérdés. Milyen magyar keresztnével anyakönyvezték az Oscar-díjas színész rendező Ben Affleck-et? Puha. Nem könnyű. Ezzel a magyar... Géza! Géza, honnan tudom? Géza! Leestetek? Jó, volt a segítség! Tényleg? De ezt ki találta meg? Vagy ezt honnan tudtátok? Ezt megtalálták. Gondolom, az én gondolom. Ben Géza Affleck. Igen. Hát erre nem gondoltam. Volt egy magyar szomszédja a családnak, és nagyon szerették, és az iránta érzett tiszteletük jeleként. Aha. Géza lett az egyik keresztnevű. Az a Géza átment, azt megmutatta, mi a magyar anyának. Anyának megmutatta Géza bácsi, azt be kellett gézázni a gyereket. Legyen Géza, miért pont Géza? Volt egy szomszéd, egy magyar szomszéd. Az a magyar szomszéd tudta. Tudta, mit kell csinálni. Niki, ügyesek vagytok, megvan az ajándékcsomag. Gratulálunk nektek. Köszönjük. És mindenkinek, aki játszott. Puszi nektek, ciao. Puszi nektek, sziasztok. Ciao, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Géza, mi? Be kellett jegyezni. Bárki is volt az a Géza. Gratulálunk Géza. Neki. Igen. 3:10 lesz pontosan, 3 perc múlva jövünk mindjárt. A nap legjobb pillanataiban. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:10 múlt pontosan, 3 perccel mutatjuk, mivel foglalkoztunk ma reggel. Kora reggel volt egy komoly témánk, szerettük, felhívtunk egy oktatáskutatót, Istvánt, hogy mondja el nekünk, mi lehet annak az oka, hogy a magyar diákok csúnyán elhasaltak a PISA teszten, és a 34-ből csak a 30. helyen végeztünk, ugye ez az a teszt, amit ugye hát 15 évesnél idősebb diákok írnak, nézi a szövegértést, a természettudományos alapképességeket, készségeket, digitális szövegértés, rengeteg mindent, és hát kétségbeejtő helyen végeztek a magyar diákok, próbáltuk megfejteni, hogy mi lehet az oka. Sok jót hallottunk. Rossz a teszt. Rossz a teszt, igen. Ez is lehet. Jó, vagy nem volt idő a magyar diákoknak, elég idő ezt megírni. Valamint küldött egy hallgatónk egy közlekedési írt, és úgy írta alá, hogy Pimpa, és hát ebből azonnal beugrott, hogy az embernek, ha van egy matek tanára, akit úgy hívtak, hogy Pimpa, micsoda kényszert és terrort alkalmazott, és arra kértünk meneteket, hogy írjátok meg nekünk, hogy mi lenne az az egy mondat, amit most mondanátok annak a tanárembernek, vagy tanárnak, vagy tanárnőnek, akivel összefutnátok már felnőtt fejjel. Hát kiderült, hogy rengeteg hallgatón van, rengeteg sérelem van, mindenki kiöntötte nekünk a lelkét, és egy mondatban megpróbált végső búcsút venni attól a tanártól, vagy visszaadni azon sérelmeket, amiket rajta elkövettek. Mindenkinek az életében van egy ilyen tanár. Hát a szerencsére voltak idézhetők is. Így van. Ezekről beszélgettünk. Ma reggel ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. 3 perc múlva pontosan 10 óra. Hívjuk a nap hallgatóját már is. Adjad a buginak, már kedv van.
hogy elröpült ez a hét. Ez a pozitív hozzáállás. Szeretem, öcském. Adja! Na jó. Hát gyerek, órákig tudnám ezt hallgatni. Hello, Csabi, jó reggel. Jó reggel, szevasztok. Hello. Mi a pozitív, Feri, hogy elrepült ez a hét? Hát erre van szükség ennek az országnak. Kedden egy ilyet mondani. Én most összezavarodtam, megmondom a frankot, hogy várjál most, milyen nap van? Igen, aha, a munkáltatók mennyire örülnének ennek a hozzáállásnak. Itt a vége, fuss el vele, kiesik a szerszám a kezemből. Már csak három lappal hátra, az fél lábon is kidőlik. Ez hátradőlve. Ez egy reggeli műsor feladata. Ezt kell elhitetni a hallgatók. Hogy elrepült ez a hét? Hiszen már kedv van. Így van. Már csak három nap. Tök jó. Nagyon-nagyon sokat röhögtem a tanároknak küldött üzeneteken. Jó volt, ma voltunk. Egy tanár sem írt. Egy tanár sem írt, hogy kedves izé, Lacika. Ilyenkor több száz esemesére egyszerre nem találtam, hogy kedves Jani, kedves Feri, kedves Balázs, én tanítottalak ebben és ebben, elnézést kérek, nem jött. A mi tanáraink szerintem nem írtak. De nem is a ti tanáratok, hanem egy tanár, aki azt mondja, de most viszont akkor visszaüzenek, nem tudom, Imre bácsi vagy bárki, érted? Hogy... Nem. De te megcsinálhatjuk, hogy tanárok írják meg, hogy mit üzennek azon gyerekeknek, akiket 20 évvel ezelőtt nagyon... Szerintem egy-kettőre biztos, lehet. Igen? Egy-kettőre lehet. Igen. Lacikám, ugye, tudom, hogy haragszol rám, igen, de hát ha egyszer hülye voltál, akkor mit csinálhatom a legyen? Ha akkor azt a tockost nem kapod, akkor már rég valamelyik kocsma alján feküdni, nem tudom. Tehát, hogy biztos, hogy vannak ilyenek. Biztos, hogy van ilyen. Csabikám, mondj valamit a zenékről, de meg zenék lesznek ma is. Bogit hozom nektek. Ó, végre. Ó, nagyon jó. Aki a dallos Bogi. Tehát a viol meg hasonló. Uh-huh. Aki képzeljétek el, most úgy döntött idén, hogy zenekarral, The Barry nevű csapatával nyomul, és azt nem fogjátok elhinni, hogy holnap utántól egy ilyen háromállomásos amerikai turnén vesz részt. Azt mondom nekik az állomásokat. Magyar lakta városokban? Hát biztos, de Brooklynban, New Jerseyben és Sarasotában fog fellépni. Brooklynban. És ki lesz az előzenekar? Igen, a Brooklynban? Azt akartam kérdezni. Egy jó kis Brooklyn Bounce. Az jó, az jó. Úgyhogy egyre többen választják ezt a zenekarral, tehát nem szólóban, és azt látom, hogy egyre inkább kelendő a magyar muzsika külföldön. Mert lehet, hogy magyar házban lépnek fel, de ettől függetlenül elképzelhető, hogy ez csak megjelenik ott a producer, vagy valaki. Nem. De. Csabi, nem. De, mondok de, valamit, de. Nem. De hadd higgyek már de, benne. Ja, jó, nem, csak segítek, nem. De. Igen, de nem. Simán igen, Csabi, lehet, de nem. Hogy életlen benyitnak, vagy valami eltévesztik a házszám. De tetszik, hogy ennyire optimista vagy. Meghallgatjuk Bogit. Oké. Jó, meghallgatjuk. Csabi, a kívánság műsorral 555-55 0-0 telefonszám, kérjetek tőle jó sok dalt, Csabi, nagyon örül. Mi pedig jövünk holnap. Szevasztok! Sziasztok! Ciao, ciao. Ez volt a műsor, amelyre az ország